Szóval, így szezonnyitónak gondoltam, nézzük meg először mi is történt az alaplappal, amit még a legelején vettünk, és az előző részben említettem, hogy szereztem hozzá processzort, és ki kéne próbálni, hogy ténylegesen működik-e. Na most egy elég hosszas folyamat után sajnos arra kellett jutnom, hogy valahol rövidre zár az alaplap, aztán kicsikét jobban szétszedtem megint, minek után egyszer már kijavítottam, aztán észrevettem, hogy próbálom mutatni. Észrevettem, hogy itt az összes kapcsolat konkrétan le van szakítva. Úgyhogy hiába hajlítottam vissza a pineket, amik itt voltak, az alaplap nem posztol. Nincsen már debug ledünk, tehát egy elméletileg hiba nincsen, processzort érzékelte, videokártyát érzékelte, a RAM-ra se jelzett be, de teljesen halott az alaplap. Ha valakinek kéne díszbe, írjon rám, nagyon szívesen elküldöm. De porfogón kívül más funkciója nem hiszem, hogy van. Na aztán nézzük, miről is fog szólni a második évad. Úgy döntöttem, hogy veszünk néhány nem működő laptopot, nagyjából ugyanabból a szériából, vagy kompatibilis szériából, és megpróbáljuk őket, azaz a nem működő laptopokból csinálni egy működő laptopot, amit lehet használni gamingre is, vagy igazából bármire. Na most megmutatom, hogy mink van eddig, mivel készültem, és hogy mi a cél. Hogy véletlenül összekeverjem őket, amint azt láthattátok az intróba, előre megjelöltem őket, hogy 1-es, 2-es és 3-as. Az első laptopunk egy Lenovo G500-as, az akkumulátorokat is megjelöltem, ugyanis kapásból az első gépnek az akkumulátora az nem annyira működik már, erre már hibát ír a gép. Minimálisan leteszteltem őket, hogy lássuk egyáltalán mivel van dolgunk. Megmutatom a hirdetést közben. Amit erről a laptopról tudni kell, hogy a billentyűzetnek a nagy része és a képernyő valamennyire nem működik. Minden más elméletileg oké, a hűtés jó benne. Annyi, hogy megnéztem a chipsetet, hogy milyen alaplap van benne, hogy mivel kompatibilis. Erről igazából sokkal többet nem. A ház viszont teljesen jó állapotban van, nincsen megtörve, ezt leszámítva, itt az egyik klipsz ki van csúszva. Nincsen megtörve, nincsen megrepedve, megvannak a csavarok, nagyjából tökéletesen jó állapotban van. Ebből szerintem nagyrészt a házat fogjuk használni, ha más nem is, de ez még kiderül. Aztán itt van a második. Mutatom erről is a hirdetést. Nem említették, de rettenetesen kreatív matricák vannak rajta. Ennek a laptopnak a háza teljesen gatya. Mindenhol szét van tördelve. Itt hát amint azt lehet is hallani, valami röcög benne. Na most ennek a laptopnak, szóval ez annyiban különbözik a másikhoz képest, hogy dedikált videokártya van benne. A processzor ugyanúgy egy i3-as, ezt mutatom közelebbről, hogy lássátok is. Viszont ennek legalább működik a kijelzője. Szép kis szemek vannak rajta, és egy katicabogár. Egy bizonyos dőlési szögben fehér képet generál, ezt majd megmutatom, de alapvetően működik, teljesen oké. Amint azt mondtam is, ugye ennek a háza az inkább teljesen gatya. Úgyhogy ebből valószínűleg az alaplapot, az akkumulátort, és lehetőleg a kijelzőt, ugyanis ezt teljesen ki kell cserélni a másikon, ezt is majd megmutatom, hogy néz ki. Remélem, hogy nincsen baja a szalagkábelnek, ugye
Említettem, hogy egy bizonyos dőlési szögben fehér képernyőt ad, amíg meg nem igazítod magát a képernyőt. Úgyhogy remélem, hogy nem a szalagkábel van megszakadva, rettenetesen macerás szerelni őket, de ki fog derülni. Aztán itt van az utolsó. Szintén nem működő laptopként vettem, mutatom is a hirdetést közben. Egyedül egyetlen egy dolog érdekelt az egészből, hogy úgy volt hirdetve, működik a kijelző. Mert hogy alapvetően teljesen ki van belezve. Sajnos az alaplap nem kompatibilis a másik két eszközzel, de megpróbálhatjuk, hátha. Nem fűzök túl nagy reményeket hozzá. Ő be sem kapcsol például. Tehát annyira szét lett szedve, szét lett berhelve, hogy be sem kapcsol. Még ki kell derítenünk, hogy valójában működik-e vagy sem. Ugyan nem működőként vettem, de az előző kettő is úgy volt hirdetve, mégis mindkettő tökéletesen működik, leszámítva a hibáikat. Ezt hamarosan megnézzük. Amivel még készültem, és nagyon-nagyon nehéz volt találni, egy csere processzor, ami kompatibilis azokkal az alaplapokkal, ami ezekben a gépekben van. Megmutatom a hirdetést, egyetlen egy darab volt, hetekig kerestem, másikat nem találtam, próbáltam i7-et, de nem volt, ennek is örülök, hogy egyáltalán volt egy darab, természetesen mindent ugye Vintedről rendeltem. A processzor maga i5-ös, harmadik generáció, ki fogjuk cserélni majd az egyik alaplapon, és megnézzük, hogy mennyivel tud többet, és leteszteljük őket játékokban, ugyanis az a cél, hogy ebből a 3 nem működő laptopból csináljunk egy használható, akár gamingre laptopot. Ezt az első részt igazából ilyen kis évadnyitó intro résznek szántam. Gondoltam, a legjobb lesz, hogyha együtt megnézzük, valójában működik-e egyáltalán ez a laptop. És ugye mivel a kijelző miatt vettem, elég fontos lenne, hogy működjön a kijelző, úgyhogy megpróbáljuk bekapcsolni. Az akkumulátort előre leteszteltem, hogy legalább ezt a hibaforrást kiszűrjem. Annyit csináltam, hogy az egyik másikba, ami tudtam, hogy működik, bedugtam, és bekapcsolt állapotban néztem, hogy feltöltődik-e, ezzel semmi baj nincsen, fel is lett töltve valamennyire, úgyhogy működik, meg is tartotta a töltöttséget. Viszont a laptop maga óvatosan nem reagál bekapcsoló gombra. Töltőt nem kaptunk hozzá, mivel nem is voltam benne biztos, hogy működik-e, ezért is, meg hát a töltő hiánya miatt is kellett átraknom másik laptopba az akkumulátort, hogy megnézzük, az működik-e. Hát ezzel semmi probléma nincsen, viszont a laptop semmire nem reagál, úgyhogy gondoltam szétszedjük, megnézzük. Szóval lássuk is. Elméletileg egyetlen egy csavar sincsen benne, ezt írta is az eladó, hogy teljesen szét lett szedve. Nem tudom, mennyire látszik a képen, de ja, eléggé le van csupasztva. A DVD meghajtó is hiányzik belőle, viszont van wifi kártyánk. Na, HDD nincs benne, van egy darab ramunk, a hűtő elméletileg a helyén van. Úgyhogy szedjük szét. Elméletileg mivel nincs benne csavar, csak le kéne tudjam emelni. Meg is van. Be sincs dugva a szalagkábel. Viszont mivel a másik laptopban nem működik a billentyűzet, ez még jól jöhet tartaléknak. És elvileg ezt is csak fel kell pattintani.
Kicsikét egyszerűbb volt, mint arra számít. És jó, már látom is, hogy miért nem kapcsol be. Ejha. Ez... Nem tudom, mennyire látszik. Ez a szalagkábel láthat már szebb napokat, de mindjárt megpróbáljuk bejátszani a helyére. Biztos, ami tuti, inkább leveszem a gombot magát. Na, még be is van ragasztva. Óvatosan, nehogy megtörjük. Jó. Erre nem lesz szükségünk most. Szépen óvatosan megpróbálom kiegyengetni, hogy egyetem be tudjuk tenni a helyére. Kicsit el vannak csúszva a fogak is. Jézusom. Nehogy eltörjem. Jó, szerintem így jobb. Egy fokkal. Hát... Talán így jó lesz, de mindjárt kiderül. És hol kell bedugni? Hajlási irány, elméletileg itt kéne lennie. Aha, ő lesz az. Kicsit bezumoltam, hogy lehessen jobban látni, mit csinálok. Szépen óvatosan, hát ha bemegy a helyére. Na. Elméletileg a helyén van. Szóval elméletileg a helyén van. Úgyhogy rakjunk bele egy akkumulátort. Ez nagyon el van törve. Ezt nagyon óvatosan. Úgyhogy rakjuk bele az akkumulátort és próbáljuk meg bekapcsolni. Ja, próbálok óvatos lenni. Ja, csak az egyik hangszóró kiesett, ez nem nagy probléma. Szóval lássuk, hogy ad-e képet. Elsőre semmi. És bekapcsoltunk. Hát igen. Egy kicsit. Egy kicsit be van törve a kijelző. Úgyhogy az egyetlen dolog, amiért vettem, már meg is bukott. És ki is kapcsolt a gép. De úgy tűnik amúgy, hogy alapvetően működik, csak a kijelző kuka. Na mindegy, majd kiteszteljük ezt is. Csak akartam látni, hogy működik-e a kijelző, ha már úgy volt árulva. Úgyhogy őt addig elrakjuk, és megnézzük a másik kettő milyen állapotban van, hogy ti is lássátok.
Nézzük meg azt, amelyiken elméletileg a képernyő és a billentyűzet hibás. Hát igen, nem tudom mennyire lehet látni. Úgy tűnik, hogy a HDD-t sem észleli. Valószínűleg az UEFI beállítások nem tetszenek neki, úgyhogy nézzük meg a BIOS-t. Ugyanis, hogy tudjam, hogy mit kell hozzávennem, ezen az egy laptopon már lefrissítettem a BIOS-t, a legújabb verzióra, hogy lássam a kompatibilitást. Mindjárt kiderül, hogy működik-e. Mert eddig működött. Aztán lehet, hogy igazából csak le van merülve az elem, majd kimérem, hogy lássam, hány volt van még benne. Jó. A lényeg az, hogy nem működik a billentyűzet, ezzel most nem kell foglalkoznunk ezek szerint. Szóval, amíg a másik laptop hát megpróbálja megjavítani magát, hogy egyáltalán meg tudja mutatni, hogy mennyire nem működik a billentyűzet, addig nézzük meg az utolsó laptopot. Furcsa amúgy, hogy egészen eddig tökéletesen működött. Kíváncsi vagyok, hogy mi lesz ebből. Addig most itt a jobb oldalt szépen csücsül, aztán próbálja magát képbe rántani. Azt gyorsan nézzük meg. Elméletileg neki semmi baja nincsen, azon kívül említettem, hogyha olyan szögben van a kijelző, akkor fehéren vibrál. Ezt megpróbálom megmutatni. Így. Tehát ő az. De ha tovább hallítjuk, akkor működik tökéletesen. Annyi ugye, hogy szét van törve egy kicsikét a háza, de ettől függetlenül ő például teljesen jól működik. Igen, ennek még az előző adónak rajta van a profilja, ezt szépen kihomályosítom majd a felvételen, de igen. Szóval megpróbálom megcsinálni addig a másik laptopot, aztán megmutatom, hogy az milyen állapotban van végül is. Aztán igazából a következő részben nekiállunk őket szétszedni, szépen felcetlizek mindent, ahogy azt ebben a videóban is tettem, hogy könnyebb legyen őket megkülönböztetni, és ne keverjek össze semmit. Próbálom képíteni belőle egy működő laptopot. Az alaplap ez lesz, ami a második laptopban van. Ugye ezen van egy dedikált AMD videokártya. Aztán kicseréljük a processzort ugye erre, amit említettem, és megnézzük, hogy melyik kijelzőt tudjuk használni a három közül, és leteszteljük őket, megnézzük, hogy hogyan teljesít játékokban, meg úgy általánosságban mit tudunk kihozni belőlük, ugyanis még egyszer mondanám, ezek elméletileg nem működő laptopként lettek eladva, és igazából, ha úgy nézzük, mind a három működik, és ennyi pénzért szerintem ez röhelyes. Úgyhogy hozzuk ki belőle a legjobbat. Találkozunk a következő részben. Sziasztok! Minimális kiegészítés. Közben igazából raktam bele egy SSD-t és raktunk rá egy Windows-t. Csak hogy meg tudjam mutatni, hogy mennyire nem működik a billentyűzet. Nagy része semmire nem reagál. Van egy-két billentyű, ami oké, de
Nagyrészt halott, és a képernyő is, de a ház az tökéletes rajta. Van egy működő laptopunk. Viszont mielőtt belevágnánk a mai részbe, gyorsan nézzük meg, hogy miként is raktam össze, cseréltem ki a processzort, pasztáztam újra, és hogy mi lett belőle.
Csak hogy lássuk is, hogy tényleg működik. Természetesen a katicánk megmaradt. Szerintem most már örökös tagja lesz ennek a laptopnak. Gyorsan rakunk egy töltőt, és egy internetkábelt. Aztán megmutatom nagyjából, hogy mink is van. Igen, sajnos mivel a FoxPost rettenetesen inkompetens az utóbbi hetekben, amióta ugye a pakettával összeolvadtak, minden csomagom késik. Tehát amint ezt megnéztük, meg fogom mutatni, hogy jelenleg még mindig mire várunk. A legfontosabb, ami hiányzik jelenleg, és szükséges lett volna ehhez a részhez, emiatt egy kicsikét húztam is a dolgot, mert szerettem volna normálisan megmutatni, hogy mink van. Vettem egy capture cardot, hogy fel tudjam normálisan venni, hogy mi is történik a képernyőn, anélkül, hogy így kelljen videóznom, ugyanis még a világításom is visszaverődik a kijelzőről. Lényegtelen, várunk rájuk, most amennyire tudom megmutatom, aztán legalább látjuk, hogy mi történik. A laptop teljesen működik amúgy, minden funkciója, billentyűzet, kijelző. Annyi apróság történt, hogy ugye, kívülről nem lehetett látni, a másik váznak is minimálisan meg volt törve belül a háza. Ezt epoxival meg tudnám javítani. Jelenleg nem volt tervben, de aztán ki tudja. De amúgy teljesen használható, tehát semmi baja nincsen, bírja rendesen és működik. Igazából nézzünk meg egy benchmarkot. Az érdekesség úgyis a szám lesz a végén, de a laptop teljesen jól működik, teljesít. Nem mai játékokkal fog menni egyértelműen, ugyanis nem egy mai gép, de ettől függetlenül szerintem amit kihoztunk belőle, én ennyi pénzért nagyon elégedett vagyok vele. Azt, hogy mennyi ideig tartott működésre bírni a videókártyát, nem hogy csak ebben a laptopban, hanem ugye a másik laptop is, amit mutattam, ez egy teljesen más sztori. Itt azért egy pár operációs rendszert végig próbáltam. Itt nagyjából szerintem összesen 4-5 napig szenvedtem, különbözőféle konfigokkal, különbözőféle operációs rendszerekkel, mire végül visszatértünk Windows 10-re. Meg kellett próbálni. Nagyon érdekelt, hogy régebbi hardverem mennyire lehet lecsupaszítani egy operációs rendszert, aztán kvázi elérni egy SteamOS-szerű bootot. Átlag 28 FPS, 33 max, 22 alacsony. Nem minimum beállításokon vagyunk, tehát hogy ennél még bőven lehet lejjebb menni. Felbontásban is, részletességben is szerintem teljesen jól teljesít a kártya. Nem mondom, hogy a legjobb, de teszi a dolgát. Egy-két különböző játékkal kipróbáltam, kicsikét régebbi title-ökkel. Hollow Knight, Stardew Valley, Tomb Raider 2013. Teljesen jól mennek rajta, szerintem még Dead Space 1-2 is, nem a remaster, hanem az eredeti játékok teljesen jól mennének rajta. Skyrim is valószínűleg, ezt inkább nem próbáltam meg, mert 120 giga SSD van benne. Nem nagyon fért volna már rá semmi, úgyhogy rajta van a Tomb Raider, meg ez a két másik játék. Szerettem volna azért megmutatni, még miatt teljesen belefolyok a tesztelésbe, hogy hol is tartunk. Egyelőre ennyi történik.
Én szerintem hasonló title-ökre tökéletes. És tényleg még egyszer, hogy hangsúlyozzam, ennyi pénzért igazából ez röhelyes. Tehát, hogy perspektívába rakni, mennyibe került a másik gépen, mennyibe került egy átlag laptop most. És főleg, hogy ezeket a laptopokat igazából nem működőként adták el nekem. Beleraktam egy SSD-t, próbálgattam rajta különböző operációs rendszereket, lefrissítettem a BIOS-t, ezen kívül nem nagyon kellett vele mit csinálni. Egy-két csavar, némi tákolás, de ez egy teljesen működő laptop lett. Nem a leggyorsabb, de még egyszer, kurva olcsó. Igen, még a YouTube is teljesen jól működik rajta. Igaz, most le vannak némítva a hangszórók, de gond nélkül le tud játszani bármit. Úgyhogy szerintem igazából mindennapi tevékenységekre ez teljesen tökéletes. Sőt, igazából bármit lehet rajta csinálni igazából. Igazából. Tehát tulajdonképpen bármit lehet rajta csinálni. Miközben ezt itt összetákolom, ez a másik laptop, amit ugye szintén mutattam az előző videóban, hogy igaz, nem működőként adták el nekünk, és csak a képernyő miatt vettem. Kiderült, hogy amúgy egy teljesen működő és elég jó laptop. Kellett ebbe is csak egy SSD, átraktam a RAM-ot a másik gépből, vagy gépekből, és működik. A Wi-Fi kártyát nem raktam vissza, és a kijelző sem került bele a házba, de ez inkább azért történt így, mert őt, ugye a hibás bekapcsoló gomb miatt eleinte, meg mivel ezt kicsit jobban is szét kellett szednem, gondoltam, hogy inkább marad így, mert folyamatosan szét kellett szedni és összerakni. Főleg a tenapi nap folyamán szerintem körülbelül, ha 20-szor nem szedtem szét, akkor egyszer sem. És egy ideig nem akart működni a videokártya. Ezt egy kicsikét érdekesebb lesz videózni. De igen, ez az eredetiből a kijelző. Ugye lesz rajta egy csík szépen középen, de ez is használható. Tehát ugye ez az a laptop, hogyha még megvan az előző videóból. Amúgy így külsőre semmi baja. Neki is adunk egy töltőt. És egy internetet. Na most ő egy elég hosszú tesztelésen van túl. Ez az alaplap, ezzel a processzorral és videokártyával elég sok mindent átélt az utóbbi napokban. Ugyanis mutatom, hogy hányféle operációs rendszert próbáltunk ki. Ezt megpróbálom szépen sorrendben felolvasni. Volt rajta a Bezite, volt rajta Chimera OS, volt rajta Endeavour OS, volt rajta Linux Mint, ebből a Cinnamon kiadás, és volt rajta Pup OS. Ezek előtt viszont még a 8.1-es Windows is kipróbáltam, ugyanis ugye ez a gép még elméletileg azzal volt kompatibilis, és arra vannak driverei, ez egy elég nagy hazugság, de igen. Aztán hát visszatértünk Windows 10-re, ugyanis a 11 egyáltalán nem települ fel rá. Ki lehet kerülni, tudom ezt a limitációt, de örültem neki, hogy egyáltalán ennyire működésre tudtuk bírni. Nézzük meg, hogy ő is miként teljesít. Próbálom úgy videózni, hogy lehessen is látni a kijelzőt. És még egyszer hangsúlyoznám, tehát, hogy ez a laptop romokban volt. Alkatrészként adták el nekem, mint 3000 forintért. Tehát
Röhelyes. Ja, igen, a touchpadot nem dugtam be, úgyhogy kell egy egér. Ami még ennél is meglepőbb, hogy ugye az előző laptopban kicserélték a processzort, ez sokkal erősebb, mint ami ebben van. Viszont mivel abban egy Radeon kártya van, ebben meg egy Nvidia, az a helyzet, hogy az a laptop sokkal rosszabbul teljesít játékokban, mint ő. De hát igen, ennyit az Nvidia AMD-ről akkoriban, hogy milyen különbségek voltak a laptop chipekben. Közben gyorsan megmutatom, még mielőtt a képernyőn látjuk az értékeket, hogy mire várunk még. Rendeltem ehhez egy Donort, ezt is pár ezer forintért, ezt mutatom a képernyőn közben. Továbbá jött még másik laptop, több is, és még várunk másik laptopra. Én is szeretném folytatni azzal a sorozatot, hogy nem működő laptopokat szerelünk. Várunk egy Capture Cardra, várunk RAM-ra, SSD-kre, és a végén majd össze tudjuk hasonlítani ezeket, hogy melyik miként teljesít, mint nem működő laptop, mit lehet kihozni belőlük. De erre mindjárt részletesen, csak gyorsan lássuk, hogy mit is mutat. Szóval 38,5 átlag, 46 max, 31 minimum. Magasabbak az értékek, mint a másik gépem, ami amúgy röhelyes. Ezzel a laptoppal úgy voltam, hogy tesztelésre tökéletes kandidáns, és ugye ezt is tettem vele. Nagyon sokféle Linux disztrót kipróbáltunk rajta, mondván, hogy jó lenne egy Steam Deck OS-szerű, egyből Steambe bootoló OS-t elérni, ami elég letisztult. És az egyetlen probléma, amelyik az összes distrónál kijött, hogy a jelenlegi kernellel egyáltalán nem kompatibilis ennek a régi videokártyának a drivere. És hiába rakod föl másik kernelt, próbálsz bootolni, miután a legújabb kernel fölment már, a driver valahogy soha nem akar kommunikálni a videokártyával. Erre van egy parancs, amit ugye terminálba futtatni kell, hogy megnézhessd, hogy egyáltalán kommunikál-e a kártyával maga a rendszer, maga a driver, ez az Nvidia kötőjel SMI, és esküszöm, hogy arra a pontra jutottam, hogy annyiszor láttam ezt a parancsot hibát dobni, hogy magamra fogom varratni, ugyanis rémálmaim lesznek, amennyi Linux distrót kipróbáltunk. Szóval ez a kártya, ami valahol GT610-ként jelent meg, máshol GT620-ként, aztán végül GT635-ként, egy rémálom Linuxon megpróbálni behozni. Napokat töltöttem ezzel, de tényleg viccen kívül napokról beszélünk, de amúgy egy elég érdekes tapasztalat volt ez mind. Aztán gyorsan nézzük még meg, hogy mi jött meg a postán. Igaz, ezek is több napos csúszással, hála a Foxpostnak, de legalább ezek ide értek. Szintén nem működő laptop, és mutatom a képernyőn magát a hirdetést. Ez egy, azt hiszem, hogy G7-es HP Pavilion, amúgy teljesen jó állapotban. Elméletileg a kijelzőnek sincsen baja, gyakorlatilag a laptop nem kapcsol be. Töltőt nem kaptam hozzá, de közben vettünk egy univerzális töltőt, meg otthonról sikerült cápáznom egy régi HP töltőt. Úgyhogy igazából maga a laptop bekapcsol, de hát azonnal ki is kapcsol, tehát Power Cycle van. Sejtem, hogy mi a probléma, vagy inkább mondjuk úgy, hogy tudom, hogy mi a probléma, főleg ezeknél a régebbi laptopoknál, és meg is fogjuk csinálni.
Kíváncsi vagyok, hogy bele is tudunk-e életet lelni. Ez egy óriási laptop amúgy, azt hiszem 16 szolos? 17? Passz. Aztán jött még ő. Szintén nem működő laptop, a hirdetés a képernyőn. Ő viszont egy kicsikét izmosabb. Ő benne van egy i7 V Pro, ha jól emlékszem, akkor ez egy harmadik generációs i7 lesz. Ugyanaz a problémája, mint az előző HP-nak. Bekapcsol, aztán semmi nem történik és kikapcsol. Ő legalább akkumulátorral jött. A gép maga belülről látszik, hogy valaki mókolta a képernyőkábelt, mert szerintem nem nagyon értenek a hardware részéhez a dolgoknak. Azt hitték, hogy valószínűleg emiatt nem kapcsol be a kijelző. Nem erről van szó. Mindjárt megmutatom, hogy igazából miről lesz szó. Vagyis hát inkább hagyom, hogy a videó magáért beszéljen, így mint zárószó, és egy kis spoiler, hogy mi is lesz a következő részben. Már 10 évvel ezelőtt laptopot szereltem, többfélét, mindenféle hibával, és az egyik nagyon különleges hiba az volt, hogy ugye bekapcsol egy gép, nincsen kép, vagy pedig egyből kikapcsol, és ezt megmutatom, hogy akkoriban hogyan orvosoltam, és ez lenne akkor a zárószó, hogy a következő részben megnézzük, hogy fel tudjuk-e támasztani ezeket a halott laptopokat. Találkozunk a következőben. Sziasztok! Szóval, ő itt a Donor G580-as, ugye úgy vettem, hogy szeretnénk ebbe beleköltöztetni a másik gépet, amit darabokban nem működő kijelzővel adtak el, de mégis működik, és amúgy annyira nem is rosszul. Ezt is nem működőnek adták el nekem. Na most legalább hardwarekedünk van ezúttal. Ugye, és az előzőben nem volt, és mindig be kellett ragasztani az SSD-t. Kaptunk akkumulátort. Leteszteltem már, erre mindjárt rátérünk. Viszont ezt még gyorsan megmutatom.
ugyanis tehát elméletileg nem működőként árulták, tehát donorlapnak, mit is vár az ember. Előjáróban annyit, hogy az egészet alkohollal át kellett fújnom, és át kellett sikálni, ugyanis én nem tudom, hogy ez hol volt, vagy hol nem volt, 7 határon túl, vagy hol, de nem szeretném tudni, hogy milyen mocskot vakartam le róla. A tálcán valamennyire látszik még, ugyan áttöröltem teljesen, de ezért még foltokban lehet látni a gondokat, meg itt is árulkodik a por, meg mindenféle, ki tudja, hogy milyen maradványok. Úgyhogy ettől most gyorsan meg is szabadulunk, ugyanis lehet, hogy a tálcát pont kihagytam. Na, inkább nem szoroztam, átvittem a fürdőbe és átsikáltam teljesen. A többi folt az már Isten tudja micsoda, de le van fertőtlenítve, aztán még egy kézmosás is rám fért. Szóval ugye eladták nekem a laptopot. Olyan állapotban, amilyenben. Na most én nem tudom, hogy mi van ezekkel a nem működő laptopokkal, de inkább megmutatom. Ugye raktunk bele egy RAM-ot, HDD nem kell. És bootoltunk. Mármint, hogy posztoltunk. Elég érdekes. Mondhatom a BIOS-t gyorsan. Na, pont az Enter nem működik. Ja. Mindegy. Pont ez a része nem működik, de van USB keyboardunk. Tehát igen, működik. Készröhely. Úgy tűnik, hogy az óra az egy kicsikét le van merülve. Semmi baj, a másikból majd átmentjük. És szerintem még egy CD is van benne. Ezt mindjárt megnézzük. Nincs, csak meghajtó. És még több retek. Jó, ezt inkább felejtsük el. És folytassuk az alaplapcserét. Eszméletlen pluszpontok amúgy, és valószínűleg ez már gyűjtői darab kategória, a Frozen matricák. Eskü, nem fogom leszedni őket, ezek maradnak rajta. Ez valami eszméletlen. Mondjuk a másik se volt kutya, ugye ezen meg csintaszos matrica, egy kis körömlak, és hát ugye a nagy Behringer matrica. Nem tudom, hogy melyik házat kéne használni. Mondjuk a gombot ki tudom szedni különben, hogy ez teljesen kuka. Ezt az előző részben is már mutattam, akkor legelőször szétszedtem ezt a laptopot, és megpróbáltam bekapcsolni, hogy ez teljesen szétrágba jött. Hát igen, lehet, hogy a matricák miatt ezt kéne megmenteni. Mindegy, ezt eldöntjük majd menet közben. Őt viszont szét kéne szedni. Hál' Istennek a kijelző működik, ez volt az egyik legfontosabb, és ami óriási plusz, hogy van HDD kedénk, ugyanis ez nagyon hiányzott a másikból. Úgyhogy szedjük szét. Másik alaplapról még annyit, hogy abba ki fogom cserélni a processzor, de ennek a folyamatát is majd szépen mutatom videón. Ugye megjött az az i7-es processzor is, amit külön rendeltünk, de
Most inkább gyorsan szétszedem, hogy ne kelljen közbeszélni, és ne kelljen végignézni a szétszedést, mert tudom, hogy idegelő lesz. Úgyhogy egy kis türelmet. Szóval, egyelőre szét van szedve, amennyire kell. Ugye, amint azt mutattam, sajnos 2 darab standoff az eltört. Tehát valószínűleg már el volt törve, a csavarok nem akartak alapból kijönni, ki kellett őket utólag szedni. Amit majd megpróbálok, hogy ezeket a kis riveteket, nem tudom magyarul hogy hívják, valami menet, oké. Megpróbáljuk majd visszaolvasztani a helyükre. Talán a másikon épek, de hogy is a másikon is mind a kettő le van törve. Jó, akkor hát valamit kitalálunk rá. Minden esetre, hogyha van hova, akkor ezeket elég egyszerű visszarakni. Ugye egy forrasztópálkával csak oda kell tenni, ahova akarja rakni az ember, belenyomni a forrasztópálkát, amíg fel nem melegszik és bele nem megy a helyére, aztán szépen megvárni, amíg megszárad, vagy hát kívül. Igazából ennyi. Gyorsan még ebből kiszedjük az alaplapot, és utána átrakjuk az i7-es processzort a másik lapba, és igazából csak bele kell dobni ide, és ja. Viszont, miért még elfelejtem, amint kikerült ez a lap, ezt nagyon ki kell pucolni, mert eszméletlen retkes, de valami kegyetlen mód. Úgyhogy ezt gyorsan elintézem, és jövünk a másik lappal.
Összehasonlításképpen. Ez a kis pici hely a videókártya ott alul. Na és igen, az első különbség, amivel hát élnünk kell sajnos, nem sajnos. A monitornak a csatlakozója a másik bordon, az ugye itt volt jobb oldalt, a kábel ez jó hosszú. Ezen a bordon viszont itt van, úgyhogy valahogy úgy kell elrútolnunk a kábelt, hogy ne is törjön és el is férjen. Uram, hogyha ezt a bordot le kell raknom. Ezt így sikerült megoldani. Szerintem jó lesz. Na igen, és a másik kihívás így a képernyő, egy kijelző kábel után, azt még mondjuk el tudtam tüntetni, de ugye a bekapcsoló gomb a másikon valahol itt volt, és az a kábel az ilyen hosszú volt. Na most ennek a csatlakozója itt van, úgyhogy megpróbálom szépen elvezetni másképp a kábelt, úgyhogy ne törjön meg a szalagkábel. Aztán igazából nagyjából kész vagyunk, de mindjárt folytatjuk.
Viszont most, még mielőtt teljesen előre rohannánk, azért érdekel, hogy bekapcsolom még a kép. Ja, bootol is. Jó. Na. Miért mindig olyan nevet írok be, amit utána szépen cenzúrázhatok ki? A lényeget megmutatom gyorsan még miatt teljesen összecsavarozom. És bizony ott van. Hát az i7 2720QM, a 16 GB RAM, és az SSD-nk. Szóval, hogy hol is tartunk most, hogy összeraktuk ugye a G580-ast. Szét kellett szednem még egyszer, ugyanis tesztelés közben azt vettem észre, hogy elég meleg. Mármint, hogy úgy i7-hez képest is egy picit meleg. Oké, hogy az ambiens hőmérséklet olyan 27 fok körül volt, ugyanis aznap volt pont a legmelegebb. De szét kellett szedni, és hogy mit csináltam vele. Az lett a vége, hogy fogtuk a gyári kis hűtőt, és megnéztem, hogy igazából ez műanyag forrasztással van lezárva, tehát hogy nem lehet nagyon szétszedni, nem lehet szervizelni. Viszont ami a másik lapon volt, azt teljesen szét lehetett szedni, csavarokkal volt rögzítve, és összehasonlítva a teljesítményeket sokkal jobb ventilátor volt, aminek igazából nem értem a logikáját, ugyanis abban a gépben csak egy processzor volt, tehát nem is volt hozzá egy GPU. Ebbe pedig alapból ugye GPU és CPU volt, úgyhogy ebbe kellett, hogy legyen a nagyobb hűtés. De nem. Szóval azt szétszedtem, amint azt a videó közben lehetett látni, az rettenetesen el volt tömődve. Kipucoltam, megolajoztam, újra összeraktuk, és most tartott a laptop, hogy amint lecsillapodik, vagy akár tesztelés közben is, teljesen normális hőmérsékleteket látunk. Most például 46 fok körül vagyunk idle-be, ez játék során se nagyon ment föl, úgyhogy igazából azt kell, hogy mondjam, hogy teljes siker. Tehát, hogy a laptop egy az egybe használható, és egy i7 van benne, 16 GB RAM-mal, van benne videokártya, szerintem tökéletes. Tehát, hogy ennyi pénzért össze fogom majd számolni, hogy mennyi volt reálisan az ára a laptopnak magának, és hát, hogy igen, mennyi munkát raktam bele. Én teljesen jól el voltam vele, és szerintem ennyi pénzért nevetséges. Tehát, hogy rosszabb laptopokat árulnak sokkal drágábban használtan. Úgyhogy ez a része a projektnek szerintem totál win. Viszont térjünk át a HP-ra. Szóval, ugye a Pavilion G7, vagy igen, G7. Tehát nem működő laptopként adták el, akkumulátor nélkül. Azt hiszem, hogy a hirdetést mutattam az előzőben, de akkor még egyszer felrakom a képernyőre. Igazából kicsikét szétszedtem már, hogy lássuk, hogy mivel van dolgunk, de semmi olyat nem látok, ami miatt nem működhetne. Úgyhogy gyorsan nézzük meg, hogy mit csinál, hogyha kap egy töltőt, és bekapcsoljuk. Igen. Szóval valószínűleg
haldoklik benne a videokártya. Eléggé melegszik a dolog, miközben be van kapcsolva, annak ellenére, hogy ugye semmi nincs a kijelzőn. Viszont a laptop nem kapcsol ki, ami vagy nagyon jó jel, vagy valami teljesen más, ami nagyon rossz jel. Úgyhogy szétszedjük, aztán előpakolom a forrasztókészletet, és megnézzük, hogy mi történik, hogyha újra forrasztjuk a videokártyát, vagy legalábbis újra folyasszuk a videokártyát. Lövésem sincs, hogy hogyan kéne magyarul mondani, reflow-nak hívják angolul. Megnézzük, hogy megjavul-e. Úgyhogy csináljuk. Elég fontos, hogy nagyon-nagyon tisztának kéne lennie, hogy ahogy bármi szétfolyam, miközben forrasztunk. Már igazából, hogyha régen működött az iszonyatos sufni megoldás, akkor szerintem ezzel sem lesz probléma. Sajnos, mivel itthon a Kapton Tape fogalma, ez a hőálló ragasztószalag, szinte kínai, tehát bárhol néztem helyben, persze rendelni lehet bármit, aztán 10 nap múlva talán meg is kapod, mivel sajnos ezt nem sikerült szerezni, maradunk az alufóliánál. Legalább a fluxot sikerült szereznem, úgyhogy normálisan tudunk forrasztani. Ugye itt a lényeg az, hogy próbáljuk a hőt távol tartani minden más apróságtól, ami a chip körül van. Úgyhogy igazából megpróbálom amennyire lehet szűkösen lecsavarni tanúfóliával, aztán szépen leragasztom az éleket egy kis maszkoló ragasztóval, hogy helyben is maradjon. Aztán remélem, hogy csodát látunk, mint szokás. Igazából ezek eléggé overkill, annyira azért nem kell túlzásokba esni, de szeretném megpróbálni tényleg megmenteni a boardot, anélkül, hogy ez ilyen apró, pici kis valamiket lefújjuk, miközben csinálom a GPU-t. Úgyhogy igazából ezért csinálom ezt. Szóval előjáróban annyit, hogy elszívó rendszerünk úgymond van. Itt megy a kis ventilátor, szépen eltolja a levegőt. Ne szívjuk be ezeket a nagyon finom kis gázokat. A ventilátor is megy a másik oldalon, és nagyon-nagyon fontos, amit itt láttak, szeretném megelőzni a kommenteknél, a nagyon finom hozzászólásokat, hogy ez nem megoldás, ez nem egy teljes megoldás. Ez általában csak teljesen ideiglenes, viszont
működik. Szóval, igen, tudom, ez nem fogja megoldani a teljes hibát, ugyanis magával, az anyaggal van baj, szar a kialakítása, rossz a kialakítása, tudom, tisztában vagyok vele, hogy ennek nem ez a módja, hanem ez csak nektek készül. Ezt igazából azért csinálom, hogy láthassátok, hogy meg lehet oldani otthon is, ideig, óráig. Úgyhogy lássunk neki. Rakunk egy kis fluxot. Jobban folyassza majd. Aztán szépen körkörös mozgással melegítjük a csippet és a környékét. Aztán nem tudom mennyire lehet közben látni, de ugye szépen majd elkezd olvadni a flux, és ennek az lesz a lényeg, hogy minél inkább bemenjen a chip alá, szépen el tudjon terülni. És majd ezzel a kis pikkel nézzük meg, amikor majd már lehet mozgatni magát a chipet. Már mondjuk le van ragasztva minden négy széle, úgyhogy sokra nem megyek vele. Kiderül. Kicsit feljebb tekerjük. Úgy tűnik, hogy szépen elolvadt a flux. Szerintem lehet, hogy egy kicsi még kelleni fog belőle. És nem oszlott el annyira. Aztán miután így nagyjából letörölgettem, utána a fogkefével is szépen átsikáljuk, hogy tényleg nem maradjon sehol flux. Aztán ki is próbálhatjuk. Na szóval, összeraktam annyira, hogy be tudjuk kapcsolni. Beteg nem esik szét. Akik velem játszanak a videónézése közben, most kell fogadni arra, hogy vajon bekapcsol-e vagy sem. Én arra szavazok, hogy az első, az soha nem lesz jó.
Lehet amúgy sikerült destroyolnom a monitorkábelt, amikor először szétszedtem. Úgyhogy erre nem vennék mérget, hogy az is jó. Ugye megnézzük HDMI-n. Hát igen. Előfordul. Viszont nem adom fel. Szétszedjük még egyszer, és folytatom a dolgot. Lehetséges, ugye, amint mondtam, hogy elsőre nem sikerült, úgyhogy megpróbáljuk még egyszer, aztán lehet, hogy valami más is felüti közben a fejét. Ezek után nem vagyok benne teljesen biztos, hogy a videókártyával lesz gond, ugyanis magának a forrasztásnak úgy kéne kinéznie ilyenkor, hogy amint felmelegszik a chip, ugye először körbe melegítjük, aztán középen szépen a die-ra direktbe nyomatjuk a hőt, egy nagyon picikét fölle mozgatjuk. Az a lényeg, hogy felforjon annyira a flux, hogy lássuk, hogy szinte buborékozik. Ugyanis ebből tudjuk, hogy megolvadt annyira a forrasztás a chip alatt, hogy szépen újra folyasztja magát. És bekerül a helyére. Na most itt épp hogy csak volt egy-két pici buborék. Meg kéne próbálni még egyszer, lehet, hogy nem értük el ezt a hőfokot, amit kellett volna. Hamar ki fog derülni, úgyhogy ezt megpróbálom még egyszer. 5 hours later. Őszinte leszek, hogy nagyjából 5 órával később vagyunk, és elég sok fejfájás. Viszont megvan a hiba. Mégsem a GPU volt a hibás. Furcsa volt ugye az elején, azt vettem észre, hogy oké, bekapcsol a gép, nincsen kijelző, és fut a gép, tehát hogy működik. Szépen melegedtek a csipek, ugye. És hátulról, amikor legelőször bekapcsoltam tesztelésre, akkor éreztem, hogy itt a GPU környékén nagyon melegszik. Tévedtem, nem a GPU melegedett, hanem ez a rész itt. Na most, hogy mi van ezen az oldalon? Előbb nézzük meg, hogy mennyire melegszik föl. Most így kikapcsolt állapotban, nagyjából 28 fokon vagyunk mindenhol. Kapcsoljuk be. Szépen egy kicsit melegszik. Látszik, a hűtő amúgy végzi a dolgát, de ugye mutattam, hogy mindenhol ugyanannyi volt. Kicsit váltakozik, nem nagyon megy följebb. Aztán a 31 fok. A GPU egy kicsikét melegebb, de még mindig semmi extra. De menjünk egy kicsit lejjebb a bordon. Jó? Tehát mutatom, hogy most a GPU-ra, és talán lejjebb megyünk ide. Egy pillanatra elkapta, ott már 36 foknál járunk. Ezen a részen, próbálom mutatni oda, tehát ezen a részen elkezdett drasztikusan emelkedni a hőmérséklet. Most nézzük meg még egyszer a CPU, semmi extra, 30x fok, GPU, szintén semmi extra, 30x fok, itt sem annyira meleg, viszont amint lejjebb megyünk ide, itt lehet látni egy kis problémát. Próbálom mutatni, hogy lehessen is látni. Tehát olyan 47 fokot is mért az imént. Ezen a részen valami történik. Na most nézzük meg, hogy mi van ott. Közben kikötöttem, és kiszedtem a bordot. Ugye ezen a részen volt meleg, és még mindig az, ez a processzor, ez a GPU. És ha megfordítjuk, mi is van itt? Ez a chip. Na most ez a chip felelős azért, hogy szabályozza a CPU, GPU és a RAM-nak a kommunikációját. Na most én ezt közben már
szintén reflow voltam, ugyanis 3 kísérlet után láttam, hogy nem a GPU-val van a baj, ugyanis egyáltalán nem akart forni a flux alatta. Őrá viszont, amint ráraktam a fluxot és elkezdtem melegíteni a chipet középen, hát így körülbelül a McDonald's krumplisütőjében van olyan buborékozás, mint amit ez produkált. Ami annyit jelent, hogy zárlatos a lap. És hogy hol zárlatos? Abban már nem megyünk bele. Ugyanis amint ezt ki kell cserélni, ahhoz már kéne vagy egy donorlap, vagy valahonnan szerezni egy ilyen chipet. Sok szerencsét, másrészt, ha ki is cserélem, mi a biztosíték arra, hogy ebbe van az zárlat, és nem pedig valami más okozza a környékén, vagy amivel össze van kapcsolva, esetleg a memóriákkal. Ki tudja. Szóval részemről ez a lap, úgy ahogy van, egyelőre halott. És sajnos nem a GPU. Ugyanis ezt még ki lehetne küszöbölni, akár soft modolással is, ha nagyon-nagyon barbárok vagyunk, hardware modolással is. A processzort ki tudjuk szedni belőle valamire, hogyha kéne. De sajnos ő teljesen kuka. Tehát, hogy szimplán bekapcsolás után azonnal melegszik, és láthatóan is, érezhetően is. Igen, megvezetett az elején, ugye elég közel vannak egymáshoz. Igen, ez a GPU lesz, elég meleg. Hát sajnos nem így lett. Úgyhogy ő kuka. Keresek egy donort, hát ha találunk egyet, és csak ki kell cserélni. Reméltem, hogy legalább az első forrasztás, amit mutatok, esetleg nem hogy érdekesebb lesz, hanem hogy sikerül. Sajnos nem. Viszont legalább ez a videó jó volt arra, hogy megtanuljam használni ezt a zseniálisan primitív öngyújtógázzal működő forrasztót. Ugyanis az elején hát elég nehéz volt. De aztán ráéreztem, és most már csukott szemmel is simán forrasztok ezzel is. Nem kell az öngyújtó többet. Viszont a későbbiekben azért ezt szeretném elhagyni, és beruházok egy normális hőlégfúvóra, vagy hát hőlégforrasztóra. Igen. Ne csüggedjünk, ugyanis ugye van még 2 laptopunk. Ugye van még egyszer a Dellünk, ami amúgy én közben kiteszteltem és működik. Egyetlen egy dolgot leszámítva. Amint felkerül rá a videokártya driver, az egész gép meghűl, ugye próbál kommunikálni a szoftver a hardware-rel, és teljesen kuka. Onnantól kezdve a Windows se akar bootolni, tehát csak safe mode, DDU, és utána még egy esélyed van, de amint a videokártya driver közelébe érünk, halott. Viszont alapvetően nagyon jó a laptop, teljesen egybe van. Töltőt nehéz volt hozzá találni, de működik. Viszont ő benne biztos, hogy a GPU-val lesz gond, és valószínűleg az újra forrasztás meg fogja oldani. Aztán persze van még az Asus gép, amiről eddig lehet, hogy csak a hirdetést mutattam, ugye nagyon sokat késett a postával, neki már ki is szedtem a lapját, hogy ebben a videóban megcsinálom ugye őt is egyszerre, ezeket egyszerűbb volt szétszedni, egyik sem működött, ezt majd mutatom, hogy ennek milyen hibája volt. Bekapcsol, csak a kijelző össze-vissza van csíkozva, és mindig váltakozik, tehát neki is a GPU-val lesz baja. Tehát maga a lap működik, GPU reflow szintén. De mivel ezzel a lappal elment 5 órám, ezért erre sajnos már nem volt idő. Viszont ez a rész így, hogy amúgy már összevágtam, és ezek a záró klippek, amiket épp most mutatok, közel 1 órás lesz. Úgyhogy szerintem lesz bőven tartalom nézni addig, amíg én ezekkel tovább haladok. És várunk még valamit a postán, amit meglepetésnek akartam, hogy mit tudunk még kihozni a laptopokból, ugyanis nagyrészt van rajtuk egy port mindegyiken, amiben a Wi-Fi-t szoktuk bedugni. Ugye ez a Wi-Fi kártyának a foglalata. Vannak megoldások rá, hogy mást is lehet csatlakoztatni ezen a porton. Igaz, nem teljes sebességgel, tehát X16 helyett akár X1, X2, ezeknél a portoknál inkább X1 maximum,
de lehetséges. Megmutatom a képernyőn, hogy mi az, amit rendeltem, és hogy mit próbálunk még kihozni a többi laptopból. Szerintem nagyon állat lesz. Úgyhogy tartsatok velem a következőben is. Sziasztok! Nézzük meg azt a Dellt, amit az előző részben említettem, ugye, hogy nem működik a videókártyája, leteszteltem már, viszont szeretnék valamit kipróbálni, még mielőtt arra kerülne a sor, hogy forrasztanánk, azaz folyasztanánk, újra flow-olnánk. Megmutatom, hogy mink van eddig, és utána megnézzük, hogy mit szeretnék kipróbálni. Meglátjuk, hogy a teória működik-e. Én ezt már leteszteltem, és alapvetően teljesen jól működik, egészen addig, amíg az AMD videókártyának föl nem kerül a drivere, utána meghűl, tehát nem lehet bekapcsolni sem, kifagy az egész, és egészen addig, amíg a BIOS-t újra nem indítod, vagy safe módban nem törlöd le róla a DDU-val a videókártya drivert, addig nem működik. Na most, hogy mit szeretnék kipróbálni, kicsit nehézkes mutatnom a kijelzőt, mert eléggé hülye helyen van a töltője. Úgyhogy megpróbálom így. Csak ezért nem fogom bedugni a capture cardot. Szóval, mit csináltam, hogy meggátoljuk. Device Managerben letiltottam a kártyát, hogy biztosan ne installálja föl a legújabb drivert, ugye Windows szeret automatikusan drivereket felrakni. Most oké, ezt kikapcsoltam, de jobb félni, mint megijedni. Szóval ez le van tiltva, a beépített működik. Tehát nagyon fontos, ugye, hogy a laptop maga alapvetően funkcionál. Úgyhogy nézzük meg, hogy mit kezd ezzel a csomaggal. Viszont ehhez előbb szét kell szednünk a laptopot, ugyanis kicsikét át kell kábeleznünk, és előbb ezt helyet kéne csinálni. Úgyhogy ezt gyorsan meg is teszem. A szétszedést odáig nem mutatom, hogy csavarok, egyéb mi más, viszont az összeszerelés az nagyon vicces lesz szerintem. Nézzük! Semmi extra amúgy, az i7-es processzor, itt van a GPU benne, nem tudom mennyire lehet látni, így egy kicsit jobb. Tehát az i7-es, a GPU, ami halott, nagy betűkkel halott. Ezt még a tesztelés előtt, közben, után, mögött, fölött újra pasztáztam, meg kipucoltam, de hát semmi különbség nincsen a között, az állapot között és a most között. Mit is kell csinálnunk ezzel, hogy működjön, vagy egyáltalán, hogy mi ez? Szóval ez a kis kínai találmány arra szolgál, hogy egy PCI Express lane-t hozzunk létre, egy mini PCI-ból ebben az esetben, ugyanis ezzel a kábellel jött. Háromféle módon lehet használni, attól függ, hogy melyiket rendeli az ember, lehet mini PCI-ba, Express cardba, ami ezen a boardon amúgy van, tehát ezt is lehetne használni hozzá, és M2 keybe még bele lehet dugni, vagy még kisebb PCI-ba is, ahogy nézem, van átalakító hozzá. A lényeg az, hogy nekünk a mini PCI verzió, tehát a lényeg az, hogy nekünk a mini PCI verzió van, ugyanis ezt a legegyszerűbb bedugni az ilyen régebbi őskövületekbe. Mondjuk a Dell az pont egy biztonságos választás, azért, mert sokkal régebbi laptopok lehet, hogy nem bootolnának, hogyha ez be lenne dugva. Ezzel van talán a legtöbb esélyünk az összes laptop közül, meg hát amit olvastam róla. A Lenovo például pont nagyon nem szereti, hogyha valami olyasmi van beledugva itt a mini PCI portba, amit ő nem támogat, és ezt a BIOS teljes mértékben lockoutolja, tehát hogy kizárja az egészet. A Dell esetében viszont, mutatom, eléggé jackpot, ugyanis nem egy, nem kettő, hanem 3 darab PCI
tehát mini PCI port van rajta, ezért nagy valószínűséggel, ha csak BIOS-ban letiltjuk, ugye a VLAN vagy ő neki a portját, akkor vele fog tudni kommunikálni ez a drága kis szerkezet. Úgyhogy ide kéne bevarázsolnunk a kártyát valahogy. Na most ugye ennek az lenne a lényege, hogy nagyon stabilan benne legyen, le legyen csavarozva. Tehát ugyanúgy, ahogy a Wi-Fi kártya is itt le van csavarozva, ennek is ezen a lényege. Na most itt a legközelebbi lecsavarozási pont az ehhez tartozik, hozzá nincs. Úgyhogy egy kicsikét mokolni fogunk. Ugyanis valahogy be kell játszani oda. És lehet, hogy hülye megoldás, de a hülye megoldás, ha működik, akkor mégsem annyira hülye megoldás. Próbálom úgy tartani a kábelt, hogy ne törjön, ne csavarodjon, semmi baja ne legyen, mert nagyon érzékeny. Szerintem itt még lesz esélyünk. Hozok egy fülpiszkálót. És az lenne a lényeg, a fülpiszkálóval le tudjuk fogatni, úgyhogy nagyjából vízszintesbe maradjon a kábel, hogyha leragasztom. Nagyjából így. Nagyon nehéz ezt videózni is közben, úgyhogy látszódjon is, de megpróbálom. Tehát ugye alapból, ha nincs leszorítva, így el, és ennek így kéne állnia. Úgyhogy ezt tudjuk orvosolni hozzá. Megpróbálom leragasztani valahogy. És már ki is csúszott közben. Ez így nagyjából jó is lesz. És hogyha ezt ide rakom, és leragasztom, akkor talán meg is fogja, amíg még leragasztom. Közben persze ügyelve arra, hogy nem csúszott ki a foglalatból. Uram atyám. Iszonyatos jank. Mikre nem jó a maszkoló ragasztó még. És még itt elől is megragasztom, nehogy megcsavarodjon, miközben átfordítom. Azt hiszem, hogy ez elég stabil lesz. Kéne egy USB port is itt oldalt. Megpróbálom úgy, hogy nem. Jó, így marad, kész. Nézzük, hogy működik-e. Igazából ezt a ragasztót átmozgattam inkább ide, mert azonnal elengedte, hogy megemeltem a laptopot. Megpróbálom átfordítani, úgyhogy benne is maradjon. Szuper. Szóval, ugye itt van ez a kis szarok kábelünk, és egy HDMI-be végződik. És most jön a tényleges kihívás, hogy ezt hogyan fogom kamerázni. Úgyhogy szerintem átváltunk a széles látószögre. Nagyjából így lehet is látni. Szóval kell hely a videókártyának. Ezt nem tudjuk berakni, ugye nincs helyünk. Egyszer egy töltő. És hozom a többit. Egyszer, ugye szükségünk lesz rá, ami ismerős lehet, aki nézi a csatornát az eleje óta, az egyik RX 580-as X bányászkártya. Milyen jó, hogy 2 van belőle. Aztán kelleni fog egy tápegység, ugyanis egyszer a videókártyának kell ugye az 1x8 és az 1x6 pin,
meg ezzel az átalakítóval, ami jött ehhez, meg kell hajtanunk magát a foglalatot, és ez az egyik legtisztább módja, hogy ne kelljen még egy adapter, úgyhogy ezt fogjuk még bedugni. És ezt valahogy el kéne rendezni, úgyhogy élhető is legyen nagyjából az asztal. Uram, atyám, katasztrófa. Jaj. Na, így jó lesz. Szuper. Fontos egyébként a menete az összekötésnek a laptoppal, hogy mindennek előbb ebbe bele kell lennie csatlakoztatva, dugva, tök mindegy, és be kell, hogy legyen kapcsolva a tápegység, aztán csak utána a laptopot benyomni, ugyanis, ugye ahogy említettem, nagyon sok BIOS, főleg a régebbi laptopoknál nagyon macerás azzal, hogy ami a mini PCI portba van bedugva, fölismeri-e egyáltalán, vagy elindítja egyáltalán a videókártyát. De ez most nagyon hamarosan ki fog derülni, hogy nálunk ez hogyan sikerül. Lehet, hogy kell majd BIOS-ban is állítgatni, de ezt mindjárt megnézzük. Szóval kell egyszer ez az átmókolt 8 pin, amiből csak 5 darab van bedugva. Aztán kell egy videókártya. Jó, megáll. Oké, megáll. Szuper. Ezt kicsikét átmozgatni, mert nem lesz elég helyünk. Jó, így szuper. Stabil. Oké. Kell a táp a videókártyához. Ezek a kábelek, öcsém. Pokolba ezekkel a kábelekkel. Ki kitalálta ezeket a moduláris csatlakozókat? 8 port kell? Rak kell hozzá még egyet. De ha nem jól rakod oda, kiesik. Ennek is kéne egy kábel. Ami közben itt is van. Sima kettle cord. Nem tudom, hogy hívják ezt sem magyarul. Sajnálom. Próbálj kis távot hagyni a videókártya és a táp között, hogy ne fűtsék szét egymást. Na, ez is be van dugva. Mit felejtek el? HDMI kábelt a monitorba. Az is nagyon fontos, hogy előre legyen bedugva, hogy egyáltalán esélyünk legyen arra, hogy felismerje a kártyát a gép, és másképp nagyrészt nem fog bootolni vele. Jó. Még ide készítek egy netkábelt. Ez pedig, ha jól emlékszem, itt van. Ups, alulra. Oksi. Tápbekapcs. Jó. És hogyha mákunk van, akkor elméletileg neki már világít a felirata. Ha elindítjuk a laptopot, és közben szétesünk, és kéne valami támaszték alá, mert tudom, hogy melegedni fog. Jó, lássuk a medvét. Próbálom úgy mutatni, hogy látszódjon is. Bekapcsolt a táp is, és a videókártya is. Ez eddig nagyon jó jel. Van-e képünk? Ott eddig van. Inputot írt.
Ez az. A felhasználó név még mindig olyasmi, amit nem kéne mutatnom, úgyhogy mutatom most, hogy mit látunk. Ezt a kijelzőt kikapcsolom, mert ez csak megtévesztő. Tehát, hogy a laptop, mutatom, tehát erről megy. Zseniális. Szóval, következő a haditerv, mivel még így is alig lehet látni, hogy mi történik. Rakok rá egy drivert, aztán átrakom másik szögbe a kamerát, hogy lássuk, hogy mi történik. Na, ezzel közben meg is vagyok. Kéne egy USB vissza, ezt kiszedtem közben. Próbálom mutatni. Nagyjából egyenesen. Tehát még mindig a laptopról megyünk, még mindig ezzel a videokártyával, és ez nagyjából azt fogja bizonyítani, hogy fel fog pörögni, miközben megy a játék. Nem tudom, mennyire lehet látni majd, de remélem azért olvasható lesz. És szeretnénk Rezi 2-vel kipróbálni, ugyanis ez eléggé GPU heavy. Mondjuk amúgy az alaplap, amúgy a processzor is teljesen kompetens, ami ebben a gépben van egy 4. generációs i7, tehát teljesen jó. Ezt még gyorsan bemutatom, miért nekiállunk. Mit lát? Szóval, i7, 4. generációs, 16 GB RAM, SSD, jada, és az RX 80. Ezzel van dolgunk. Maradjunk úgy, hogy lehessen látni a videókártyát. Szuper. Ezt közben átállítottam 1080p-re, meg szakadjon meg a Windows. Ezt közben átállítottam 1080p-re, meg hogy nagyjából elviselhető grafikai beállításokra. Nem kellett lemennünk lóra, hát teljesen kompetens kártya. Annyi, hogy ugye ez a link, amit ez az adapter kínál, 16-szor, meg 32-szer helyett, meg 120-szor helyett egyszeres. Maximum 2, attól függ, hogy milyen kábelről van szó. Na, közben lehet látni, hogy a videókártya elkezdett több feszültséget húzni, ezért bekapcsolt a hűtője a tápnak, és elméletileg hamarosan neki is be kéne kapcsolnia. Elfelejtettünk Afterburnert indítani, ugye? Ja, ezt gyorsan bekapcsolom, hogy lehessen látni mi. Jó. Köszi szépen. Szenvedünk. Ezt is már előre bekonfigoltam még a másik gépnél, csak át kellett húzni az egészet. Már rajta volt minden beállítva szépen. Na most az RTT elindult? Nem, jó. Azt is elindítjuk. Közben ugye ő is bekapcsolt. És akkor nézzük, hogy van-e kijelzésünk. Na, ott is vagyunk. Ja, most már remélem, hogy hihető, hogy erről futunk. Ezért kicsit benagyítunk a képernyőre, hogy lehessen is látni. Próbálok itt a nagy kábel rengetegben manőverezni az egérrel. Na. Amúgy egy teljesen játszható 60 fps körül vagyunk. Még így is, hogy csak egyszeresen megy a kártya, tehát hogy nonsense. És nem kellett lecsavarni teljesen. És milyen beállításokon vagyunk. Grafika, tehát 1080p, ráraktam egy Super Resolution, de balanszba csak. Ki van engedve az FPS, Medium High, Medium Low, csomó mindenben van kapcsolva. Szerintem nagyjából hasonló ahhoz az élményhez, amikor a játékot kiadták és az akkori Radeon kártyámmal, 7009
80 lehetett, vagy tököm tudja mi volt a neve. Ja, azzal játszottam, kb. Hasonló lehetett. De amúgy egész jól bírja. Most egy kicsit dippelt, de na, nem tökéletes. Működik. Úgyhogy érdekes, hogy mikre képes egy ilyen kis kínai szerkezet. Ami amúgy nem olcsó, ezt hozzá kell tennem. Ez egy kicsikét drágább, hiába AliExpress meg társairól kell megrendelni. De úgy tűnik, hogy végzi a dolgát. Nem is kicsit. Tehát azzal a videokártyával, ami ugye alapból bent van ebben a laptopban, ezt el sem lehetett volna képzelni, amit le kellett tiltanom, hogy nehogy véletlenül is megbolonduljon még egyszer a Windows. Tehát még mindig mutatom, hogy ott van a kártya, és le van tiltva. Lehet egyébként, hogy ezt a laptopot így hagyom, ahogy van, és nem próbálom meg újra forrasztani. Lehet, hogy felesleges, vagy csak még több kárt tenne benne, főleg, hogyha működik ezzel a gyönyörűséggel. Na szóval, hogy egy kicsikét átnézzük, hogy mi is történt az előző videó óta, ugye, ahol megnéztük, hogy működik-e az eGPU. Próbáltunk életre kelteni egy pár laptopot, amiről már előzőlegesen szó volt, és ehhez szükségem volt egy normálisabb eszközre, mint a videóban láthatott gázforrasztó. Szóval vettem egy normálisat. Méghozzá őt. Ami nem akarom teljesen rosszul kiejteni a nevét. Iwa. Őt. Iwa. Ezt a zseniális kis szerkezetet amúgy egész elfogadható áron sikerült megtalálnom, és óriási köszönet érte a műszeroázisnak, ugyanis az itthoni shopokhoz képest, és még az itthoni postához is képest őt kevesebb, mint egy nap alatt elküldték nekem. Mindenféle szivatás, várakozás, mindenféle bullshit nélkül egy nap alatt ott volt a boxban, le a kalappal. Máskor a belföldi postákra, akár a Fox Post, akár bármelyik másik cég által 4-5 napokat várok, hogyha hétvége van, akkor még többet. Kevesebb, mint egy nap. És zseniális. Ami még történt, az ugye szó volt róla, azaz őt próbáltuk megmenteni, még a gázforrasztóval. Ugye ennek a HP-nak az alaplapja teljesen rövidre van zárva a chippen, ami azt hiszem, hogy a déli hidat képviseli, lehet, hogy az északit, javítsatok ki, a tévedek. A lényeg az, hogy az alaplap kuka benne, és én azóta kerestem egy donor gépet, amit bele tudunk swappolni. Na most, mivel ebben egy AMD processzor van, ami alapból is nem a legerősebb, ezért ez egy elég nagy kihívás volt, viszont sikerült őt beszerezni. És ő teljesen működik. Ugyanaz a processzor, ugyanaz az alaplap. Kicsikét más helyen van a monitor csatlakozója, és tetves lassú, de működik. Úgyhogy még gondolkozom rajta, hogy átrakjuk-e a másik kaszniba, de most egyelőre csak tesztelés, BIOS frissítés, ilyesmi történt vele. Külső nyomai vannak a használatának, de konkrétan ez egy 100%-os laptop volt. Ezt úgy kaptam ingyen családtaktól, ugyanis ők már nem tudták használni, annyira lassú volt, ezért vágtam bele egy SSD-t, és kiteszteltem. Nagyon érezhető rajta, hogy ugye akkoriban az Intel teljesen bojkottálta az AMD-t, és fizetett a cégeknek azért, hogy ne használják az ő chipjeiket. Ezért ez az A6-os processzor, ami benne van,
a mostani i3-akhoz képest, bocsánat, az akkori i3-akhoz képest is körülbelül fele olyan gyors. Tehát, hogy olyan tetves lassú ez a gép. Aztán azóta, hogy kiderült a teljes simlizés az Intel oldaláról, érdekes az AMD, hasít minden téren. Ennyit a HP-ról, tehát ő még kérdéses, hogy mi lesz vele. Aztán ugye mutattam őt. Azt hiszem, hogy csak az alaplapot magát, ugye ő is nem működő laptopként lett eladva, neki is valószínűleg a DGPU-ja van megsülve, volt megsülve. Ez a mai részben kiderül, nem szeretném leszpoilerezni. Szépen bemutatjuk a folyamatot, hogy mit csináltunk, aztán összegzem majd. Most igazából csak mutatom, hogy mivel volt dolgunk. Mondjuk úgy, hogy pontot tettünk az ügy végére egyelőre, de ez mindjárt kiderül. Aztán a legújabb szerzeményünk, azaz a HP-n kívül, ez a drágalátos Toshiba, szintén nem működő. Mutatom a képernyőn közben a hirdetést. Semmi extra. Gondoltam, hogy mivel Toshiba még nem volt, ezért kihívásnak jó lesz, meg kipróbálni az új forrasztómat, majd ezt a meleglevegős forrasztóállomást. Ezt is a mai részben bemutatom. Őnek egy kicsikét más a sztoria, de ő is ki fog derülni a mai részből, hogy mi történik vele. Muszáj leszedni ezt a... Szóval muszáj leszedni ezt a shieldet is, mert nagyon ki kell pucolni alatta. Máskülönben befolyik mindenhova ez a száradt paszta. Úgyhogy majd ahogy visszaragasztjuk. A maradék ragasztót is próbálom levakarni, mert az is ráolvad, vagy mellé folyik, vagy megég.
Nagyon finom lesz. Alaposnak kell lenni. Most a processzor annyira nem fontos, de ja. Nagyon fontos ugye, hogy vigyázzunk erre a matricára itt, ugyanis mutatom. Ha megsérül ez a matrica, akkor sajnos rá is megpróbálom mutatni, le is olvasni. Inkább leszedem, mert talán jobban el lehet olvasni. Nem akar lejönni rendesen. Mindegy, az ott rájön a matricára, hogyha megsérül, akkor ugrott a garanciát, de nem tudom leszedni, hogy megmutassam jobban. Sajnálom. Esküszöm, hogy nem értem, hogy kinek volt az orbitális ötlete, hogy ide ráragasztani egy garancia matricát. Nem szeretnék káromkodni, de ezt leszedni, sok szerencsét. Inkább forrasszunk. Még sem értem. Fontos, hogy nagyjából vízszintben legyen a board. Egy kicsit el kell mozgatnom. Aztán jöhet a teljesen professzionális pasunk. Olyan jó lesz? A fenébe. Na így. Így jó lesz. Tökéletes. Így. Behajtsuk alá, helyben maradjon. Aztán itt meg leragasztjuk egy kicsikét, hogy tényleg nem mozduljon el. Ezt nem lehet leszedni. Ez is ragasztva van. Jó, oké, nem nyúlunk hozzá. Istenem, Azus. Mindent túlépíteni háromszorosan. Hát valamivel. Szerintem úgy jó is lesz. De jó helyen vannak ezek. Meg is lejön. Hát a ragasztó az már nem túlságosan. Ja. Na, ugye kicsikét egyszerűbb lesz. Sokkal jobb. Alig várom, hogy átfoljon a flux ezen a lyukon. Beközelítek. Így. Ja. Ezen a lyukon. Na, megtöltöttem közben a forrasztót. És ez egy elég nagy chip, ezért egy kicsit, mondjuk jó vékony. Próbálok egy kicsikét jobban eloszlatni fluxot. Több esélyünk legyen. De hát, ki tudja. Nagyjából így. Nem tudom, mennyire lehet látni. Egész jó. Nem annyira. Így. Jó, szerintem így jó lesz. Na, nagy nehezen sikerült ezt is beüzemelni. Kicsit először megolvasztjuk.
fluxot, meg így felmelegítjük a szélét, aztán utána kapja a közepe. Szépen megolvadt a flux, most már jó. Annyira hiányzott ez a szag tegnap óta. Aztán hát igazából nem tudom mennyit lehet belőle látni, most mi közepén dolgozok végig. Valami oldalasan kicsit, valamit nem akarom elcseszni. Úgyhogy igazából nem tudom ez mennyire érdekes rész. Átrakom még fluxot, mert szerintem nem volt elég. Nagyon akar folyni úgy, ahogy kéne. Aztán majd pucolhatom a bordot megint fél órát, mint tegnap. Sikáltam fogkefével, mire nagyjából használható lett. Aztán utána mégsem lett használható. Milyen az a pop szakma? Egy újra próba. Ugye először körülötte, hogy felmelegítsük a környékét, nagyjából esélyt adjunk a fluxnak, hogy befolyjon alá. Aztán amikor már úgy véljük, hogy eléggé fel van melegítve, ugye körülötte minden, és nagyjából egy hőmérsékleten van az egész, akkor mehet a közepére, direktbe, és akkor szépen ott fog működni a flux, ahol kell neki. És jól eláztattuk fluxban, úgyhogy remélem, hogy jó helyzetben vagyunk. Ahogy látom, szerintem jók leszünk. Aztán, most, hogy végre belélegeztem a napi adag fluxomat, nagyon fontos, hogy hagyni kell lehűlni. Nagyjából 10-15 percig anélkül, hogy megmozdítanánk. Így talán még esélyünk is van arra, hogy jó lesz. Ez szintén nem nagyon buborékozott, viszont tudom, hogy aktiválódott a flux, ugyanis rettenetesen sokat füstölt. És a szaga is eléggé jellegzetes, úgyhogy remélem, hogy ez most jól fog elsülni. Mindjárt kiderül. Szóval, amint ez kiderült, az Asus gép mégiscsak működik, és hát a piros 7-est bedobni egyből, megpróbálni újra forrasztani a chipet felesleges volt, de amit az látható működik, kiderült, hogy egy jó pár órás troubleshooting után kiderült, hogy a képernyőkábelnek csatlakozási gondjai vannak, valószínűleg meg van valahol törve a kábel. Rendeltem hozzá kábelt, sajnos a világ leglassabb postájával, ezt közben felrakom a képernyőre is. Amint ez megjött, ezt megpróbáljuk majd kicserélni. Alapvetően a laptop teljesen működik, tehát semmi problémája. Annyi, hogy ugye maga a beépített kijelző nem működik, így például a BIOS nem érem el, HDMI-n keresztül ez nem látszik, de magával a laptoppal semmi probléma, tökéletesen gyors, amúgy egy nagyon jó laptop. Ő itt a legújabb szerzeményünk. Nem tudom, mennyire látszik a felvételen, de csak így első ránézésre kívülről. Itt valószínűleg nem a hiba elhárítással, hanem a tisztítással fogunk kezdeni. Nem tudom, mire használták a laptopot, de ja, nézzük milyen belülről. Gondoltam mindenek előtt átnézzük meg, megmutatom, hogy mivel van dolgunk. Hát,
Úgy tűnik, hogy a kijelző még épp. Gyanús foltok. Na mindegy. Azt hiszem, hogy ezután kézmosás és fertőtlenítés az első napi rendi pont. Majd, hogy nem ránézve is ropogós a laptop. Na, de inkább nézzük meg, hogy mi van benne, aztán kipucoljuk. Biztos, hogy akkumulátort nem kaptunk hozzá. Töltőt igen, ami nem vagyok benne biztos, hogy a laptop gyári töltője. Van benne RAM. És még BIOS elemünk is van. Azt hiszem, hogy el fogom törni a körmöm. És még HDD is van benne. Na. Igen, az elég érdekes. Nézzük, milyen RAM-unk van. 2 darab 2 gigás. Igen. Na, ez egy egész jó get. Mutatom az árát a laptopnak a képernyőn. Körülbelül ennyire kapod meg a ramokat magukat. Ezt egyelőre visszateszem. Megpróbáljuk bekapcsolni. Megnézzük, hogy mi történik. Ugyanis szintén azt a hirdetés mutatja, hogy nem működőként vettük. Most nem tudom, hogy a Toshibánál mi a szokás, de ez a kábel nagyon gagyinak tűnik mind a két felén az adapternek. És ez hány wattos? (19x2,3) Inkább sajátomat dugjuk bele, nem bízunk. Ezt legalább tudom, hogy 90 wattos. Bal oldalt. Jó. Nézzük. Próbálom mutatni, hogy látszódjon, hogy bekapcsol-e. Aha, jó. Mint hogyha lenne benne egy CD, de kijelzőnk nincsen. Semmi nem történik. Nézzük meg a CD-t. Vagy nem? Úristen! Azt hiszem, hogy megvan mit kell csinálnunk, hogy miután sikerült életre kelteni a laptopot. Ezt mindenféleképpen ki kell próbálni. Egész érdekesen van lezárva a CD. Uram, atyám, alig várom. És már csak életet kéne lehelni a laptopba, ami amúgy még mindig be van kapcsolva, de képernyőnk nincs. CD meghajtó és nincs HDMI. Ezzel az egyetlen egy probléma, hogy kábelem ugyan van, de monitorom már nincs, amiben tudnék bármilyen VGA-t beledugni. Úgyhogy valahogy meg kéne javítani a laptopot. Viszont előbb lepucoljuk, mert ez undorító.
Azt hiszem, egész elviselhető lett. Rá, majd hogyha már szétszedtem, még egy alaposabb sikálás vár. Amúgy nagyjából sejtésem sincs, hogy mi van a laptopban, tehát milyen CPU, GPU, egyáltalán van-e benne GPU, bármi. Úgyhogy hát szétkapjuk. Tehát a monitorkábel gyanúsan ugyanúgy néz ki, mint a Lenovo-n. Vagy inkább az Asus-on. Nagyjából ugyanaz. Kicsit közelebbről. Tehát nagyjából ugyanilyen a kialakítása az Asus csatlakozónak is a másik laptopban. Ezt egy kicsit szétkapjuk, aztán megnézzük közelebbről. Viszont eddig az összes laptop közül ezen van a legjobb helyen a mini PCI csatlakozó. Úgyhogy ha a BIOS is engedi, ez egy tökéletes kandidáns lesz a Beastnek. Ez jó lesz, ha sikerül életet lehelni vele, mármint egy kijelzőt, de hát ez opcionális. Nagyon fincsi. Ez remélem lehet látni. Hát ez valami undorító. Finom por. Van még. Yep. Jézusom. Szétszedésnél, meg ilyen pici ütésnél annyira nem lényeges, hogy szétszedem. Teljesen rossz sorrendben, az összerakás inkább fontos. Viszont felfele, ha lehet, soha ne legyen emelve, inkább oldalirányba. És akkor nem tépjük fel a csippet. Hát... ennél keményebbet nem mostanában. Ez konkrétan köves. Ki tudja. Óriási processzor. Úristen. Hát igen, ez egy budget laptop volt. Aztán megnézzük, meg lehet-e megmenteni. Ezt a játékot nagyon ki kell próbálnunk. Kicsit lepucolom, aztán megnézzük, hogy mi újság. Hát ez a kicsit megpucolom, ez egy elég enyhe understatement volt, ugyanis valaha pasztát innen konkrétan le kellett vésnem, nem jött le sehogy, áztattam alkoholban, és semmi nem történt. Ennek sajnos áldozata is van, de valószínűleg nem lesz vele probléma. Nem tudom, hogy ezt hogy csinálták, vagy mi történt, de a GPU ezek szerint egy kicsikét túlmelegedett egy bizonyos ponton. Úgyhogy megpróbáljuk megmenteni. Nagyjából úgy próbálom beállítani a boardot, hogy vízszintes legyen. Zoom kicsit. Jó. És azon a cél, hogy nagyjából itt a környékén a MOSFET-eket meg VRM-eket nagyjából távol tartsuk a hőtől, úgyhogy rakunk rá egy kis Kapton tépet. Nem kell túlzásba esni, de
Jobb, ha szépen minden le van fedve. Nem vagyok se profi, se semmi, úgyhogy nyugodtan lehet kötözködni, de nem kell arra hallgatni, amit mondok. Nagyjából megpróbálom megvédeni a környéken levő dolgokat, én nehogy lefújjuk őket. Ennyi. Igazából. Itt még a RAM slot környékére rakok egy kis maszkoló ragasztót, hogy semmiféleképpen ne fröcsögjön ide a flux. Az elemet kikapjuk még miatt megint elfelejtem. És szerintem kezdhetjük is. Elég pici a chip, ezért túl sok flux nem kell. Én hogy csak rakok egy keveset azokra az élekre, ahol nincsen leragasztva. Így gyárilag leragasztják ezeket a chipeket. Azt meg tudják, hogy egy csomót fog varpolni a hőtől. Jó. Aztán lekapcsoljuk az állomásunkat. Visszük olyan 200... Hát ilyen 200 valahány fokig, hogy előmelegítsünk. Nem kell azonnal nekiesni. Hozom szépen közben a ventilátoromat, hogy ne fulladjunk meg. Nem tudom, mennyire lehet majd hallani bármit is, amit beszélek, de muszáj a ventilátor, ugyanis ezt belélegezni nagyon nem ajánlott. Úgyhogy nem nagyon fogok beszélni közben, amint úgy véljük egyébként, hogy felmelegedett eléggé a board. Ugye, hogy nehogy meghajoljon, miközben hirtelen melegítjük, akkor felmehetünk 340 fok köré, és akkor indulhat a reflow. És felmentünk 300 fok felé, és kezdődjön. Már forr is a chip alatt a flux, tehát lehet látni szépen buborékozik, ez nem tudom majd a felvételen mennyire látszik, de próbálom úgy csinálni, hogy nehogy meg tönkrébb tegyük. Igazából annyi a lényeg, hogy ugye megolvasszuk annyira a forrasztást a chip alatt, hogy a helyére kerüljön minden szépen, amikor megköt, és a buborékozás jelzi azt, hogy a flux felmelegítette annyira, hogy szépen a helyére tud csúszni. És azt hiszem, ennyi elég is lesz. Most pedig nagyon fontos, hogy hagynunk kell érintetlenül, nem szabad megmozdítani, hagyni kell, hogy lehűljön szépen magától, nehogy elcsúszson a chip bármennyire is, és így van a legtöbb esélyünk arra, hogy jó lesz. Na most, hogy nagyjából teljesen lehűltünk, ugye csak is arra szolgál a Kapton Tape, hogy elvonjuk a hőt azoktól a komponensektől, amiket nem akarunk bántani, és nagyjából pont ezt is tette. Lehet látni szépen, hogy nagyjából megolvadt a széle, ami azt jelenti, hogy ez a kis komponens itt elég könnyen megsérülhetett volna, de mivel lefettük Kapton Tape-pel, ezért semmi baja nem lett, szépen megvarpolt. De nem gyulladt ki, és nem égett el, tehát nem degradálódott annyira a hőtől, hogy problémát okozzon. Úgyhogy most szépen fogom, lefújjuk alkohollal az egész boardot, és lesikálom. Hiába nem konduktív az alkohol, mint az izopropil alkohol, azért érdemes nem bekapcsolni úgy a boardot, hogy nagyon sok van rajta. Ez a no clean flux, ez minden, csak nem no clean.
úgy ragad, mint az állat még mindig. Szerintem kéz nélkül fel tudom körülbelül emelni a lapot. Ja. Ja, jó lesz így. Úgyis csak tesztelünk. Aztán, hogyha tényleg él a board, akkor megcsináljuk rendesen. És ilyen az a csatlakozó. Ja. Na és akkor most lehet, amíg berakom a ramot, megtenni a téteket a kommenteknél, hogy szerintetek bekapcsol-e most a gép. És ha bekapcsol, akkor lesz-e képünk. Jó, magától bekapcsolt. A Toshiba pedig újra fogyasztottuk, újra forrasztottuk. Én vele azért még egy jó pár próbálkozást tettem, főleg az új forrasztóval, ugyanis az szinte gyerekjáték ez az egész. Nagyon tüzetesen átnéztem a boardot. Sajnos, mivel nincs rajta HDMI, nagyjából semmit nem tudok tenni. Az EXP GDC-t fel sem ismeri, tehát nem lehet még úgysem bootolni. A gép maga működik, tehát hogy eljut odáig a processzor és az alaplap, hogy tudjon kommunikálni a CD meghajtóval, tehát felpörgeti a CD-t, hogyha berakod, miközben bekapcsolod. Tehát, hogy elméletileg a logikai része a boardnak működik. Az, hogy mi ment tönkre a boardon magán, átnéztem a chipet, ami a hídért felelős, az APU-t ugye újra fogyasztottuk, ahogy azt a videóban is lehetett látni. Valami nem oké vele. Ha úgy alakul, akkor majd keresünk egy donorlapot bele, de szerintem eleve, mivel egy olyan kialakítású a maga az alaplap is, és egy olyan AMD processzor van benne, ami 2 fillért nem ér ebben az esetben, lehetséges, hogy ez a projekt, ez most egyelőre ennyibe marad, ez majd kiderül. Viszont gyakorolni tökéletesen jó volt az új forrasztóval. Nagyon király. A laptop kevésbé, de a CD, ami jött vele, ami most lövésem sincs, hogy hol van, ugyanis ez napokkal később van, mint az eredeti felvétel, azt a játékot mindenféleképpen ki kell próbálnunk egy gépben. Iszonyatosan poénos lesz. Szerintem. Ezekről ennyit, aztán térjünk át az igazi lényegére a videónak. Aztán, ami szerintem amúgy a legizgalmasabb, és sajnos, most már nem tűnik annyira eredetinek az ötlet, holott én már hetek óta készülök rá, máshol, más formában megjelent, amivel semmi probléma, ez ilyen. Úgyhogy egy kicsikét step up-olnom kellett a dolgokat, ezért fogtam az eredeti ötletemet,
és azt, amit láttam megvalósítva, és egy kicsit megszoroztuk. Ugye ez egy mini PC, egy i3-as processzorral, azt hiszem 7. generációs i3 van benne, ezen gémelni nem lehet, akármennyire is akarja az ember. És az előző részben ugye néztük az EXP GDC-nek a Beast adapterjét, vagy ahogy máshol hívják az emberek, Riser kártya tartó, Isten tudja akármicsodát, Risert. Ugye őróla van szó itt. Ugye vele beraktuk az alapvetően rossz GPU-val, rossz DGPU-val rendelkező Dell gépbe, és meghajtottuk egy RX 580-nal. Tök jó. Ez egy, azt hiszem, hogy SOR 1-es, lehet, hogy SOR 2-es kapcsolat volt, ugye PCI lénekből mit kihasznál egyszert a 16 helyett. Ugye azért az újabb videokártyák szeretik, hogyha teljes sávszélen tudnak futni. Egyszeres mit ér? Semmit nagyjából. Arra jó, hogy ilyen gépekben, régebbiekben tesztelgetés, mit tudom én megnézni, hogy megy ezzel meg azzal a videokártyával. És ugye az előző részben a mini PCI csatlakozóval próbáltuk, ami ő volt. Közben fókuszált. Ugye vele próbáltuk ki. Ezt nagyjából mindegyik gépen végigpróbáltam, ahol lehetett. A Dell-ben működött, az Asusban, ugye, mint azt láthattátok az előző videók alapján is. Be kéne lépnem a BIOS-ba, ugye kijelző nélkül ez egy kicsikét nehéz. HDMI-n keresztül meg nem láttam a BIOS képernyőt, úgyhogy az is süket. A Toshiba halott, a HP szintén halott volt. A másikkal még nem próbáltam ki, sok reményem nincs hozzá, ugyanis a CPU-ja gyalázatosan lassú. Várunk még másik laptopokra, amiket rendeltem. Azt hiszem, hogy 3 darabot. Mindegyik ugye nem működő, természetesen, hát mi más lenne. Azokban majd még tesztelgetünk. Most egyelőre ő parkolópályán van. Közben szereztünk egy másik csatlakozót, ami ő lenne. És ugye ezt azért már be lehet dugni másik csatlakozókba is. Ez az M2-es. Próbál mutatni. Ez az M2-es AE-key csatlakozó. Például ebben a mini PC-ben, amikor először teszteltem, és még ugye felvételt is csináltam róla, hogy tök jó lesz a következő videónak, ezt már nem fogom megmutatni, én ezt már valaki lelőtte. Őt be lehetett csatlakoztatni a Wi-Fi kártya helyére, és ezekben már egy másik csatlakozási módszer van a mini PCI-hoz képest. Tökéletesen jó volt vele. Az RX 580 meghajtotta. Hát, ugye ez már gyerekjáték. Úgyhogy kicsikét tovább vittük a dolgot vele. Hogy mi is ő? Mondjuk úgy, hogy ő már nem SOR 1-en fog futni, hogyha belerakunk egy videokártyát, és nem lehet csak úgy bárhova bedugni, de pont van olyan gépünk, amiben tudom használni. És nem az RX 580-at fogjuk beledugni. Sajnos ez a kártya éppen a gépben van benne, amin amúgy az audiót veszem föl éppen a videóhoz, de egy 1080 Ti-jal fogjuk széthajtani, és nem fogom megkímélni. Ugyanis ő ki fogja tudni hajtani annyira, hogy le tudjuk benchmarkolni, hogy mit is tud ez a kis szemét. Ajánlom, hogy tartsatok velem, iszonyatosan nagyot megy, teszteltem már. Az, hogy lehet érezni rajta Shenzhennek a szagát, az valami fenomenális plusz. Ez már nem gyerekjáték. Úgyhogy nyugodtan dobjátok a kis Risereteket, meg a kis EXP GDC Beasteteket a kukába. Ő itt már egy nagy fiú. Úgyhogy a sok kudarc után, és hát félig meddig kudarc, ugyanis ugye az Asus működik HDMI-ről, azért egy kicsikét szórakozhatunk is.
és higgyétek el, hogy meg fogja érni. Iszonyatosat megy. Tartsatok velem a következő részben is. Addig is sziasztok! Szóval, amint az intróból is látszódott, elég szép állapotban kaptuk meg ezt a laptopot. Úgyhogy az lenne a cél a mai videóban, hogy ebből megpróbáljunk valami működőt kihozni. Én is érdekel, hogy egy 986 forintért eladott laptop, vagy legalábbis a maradványai, egyáltalán működnek-e. Úgyhogy hát igen, láthattátok az intróban, hogy teljesen darabokba jött, tehát még a hűtés sincs meg, de még csak, hogy a bordon sincsen rajta. Úgyhogy üzemeljük be, nézzük meg, hogy működik-e. Szerintem elég esélyes, hogy működni fog. Lássuk, mivel van dolgunk. Ugye nagy nehezen kicsomagoltam, azt hagyjam, hogy a szaga az felér egy pár doboz Marlboro-val szerintem, vagy Philip Morris-szal, nem tudom mit szívtak, de szerintem facsarni lehetne belőle a nikotint. A képernyőt egyelőre ide oldalra rakjuk. Ja igen, és van benne egy akkumulátor is. Természetesen se RAM, se semmi, de a wifi kártya van hozzá, ami elég meglepő. Nagyjából szerintem ez tartotta bent egyedül az alaplapot. Ha most megfordít, igen, hát ki is esett. Ja. Tehát, hogy annyira darabokban van, hogy ennyire. De hát az egyszerűség kedvéért csináljuk azt, hogy én erre most csak rányomok egy kis pasztát, valami csavarokkal ráfogatjuk, dobunk rá egy ventilátort, ha találok egyet, ami kompatibilis ezzel a csatlakozóval. Aztán, ja. Hát, ja. Kicsit egyszerűbb dolgunk legyen, közelebb hoztam a kamerát, talán lehet is látni. Mármint, hogy én is látom, hogy mit csinálok legalább. Legalább. Meg itt tudok zoomolni is. Hát igen. Alapvetően amúgy nem tűnik rossznak, de a hirdetés alapján, amit persze mutatok a képernyőn, a hirdetés alapján eléggé úgy tűnt, hogy az illető feladta a reményét annak, hogy ez valaha is működni fog. Hát ugye kitörték a teljes távcsatlakozót a házból, ugyanis ennek így itt lenne a helye, de
hát ez így nincs a helyén. De hát valamit kihozunk belőle. Egy ventilátorra mindenféleképpen köszi a fókuszt. Egy ventilátorra mindenféleképpen szükség lesz. Na, például az egyik G500-asból van, azt hiszem. Nem, az 580-asból. Ja. Úgyhogy őt, hogyha jó a csatlakozó, akkor tudjuk használni. Nem. Ez itt, ha jól látom, 3 pin. Ja. Ez pedig 4 pines, úgyhogy nézzük meg a Toshibát. Hát, ha abba ilyen. Ő pedig a Toshibával van. Ő 3 pines. Úgyhogy lehet, hogy szerencsénk van. Na, belement. Nem tudom, hogy ha ez rajta van, akkor miként kéne orientálni ezt a csodát. Valószínűleg így. De ahogy nézem, csak így fog ráférni. Ez szerintem egyébként ennyire már hűteni fogja. Most hát csak be kell kapcsolnunk valahogy, ha bekapcsol. De, ja. Úgyhogy szerintem én ezt ide is ragasztózom. Természetesen maszkoló ragasztóval, mivel mással. He. Mondjuk pont itt a monitor csatlakozó. Nem baj, elférünk mellette. Mondjuk lehet, hogy kellett volna raknom pasztát, mielőtt ezt felrakjuk. Na mindegy. Ugyanis eltávolítható. Nincs, hogy csak tesztelni kell, most erre az Z5 is elég lesz. És mivel rugós csavarjaim fölösben nincsenek, és ez egy darab csavar nem jött, ezért, amint az látható, azért elég bőven raktam rá pasztát. Valahogy legyen kontakt ezzel a hűtővel. Úgyhogy most itt a mögöttem levő csavarosból, ugye kerítünk random csavarokat. Ezt azért előre leszögezném, hogy ugye rugós csavarok kellenének. Ilyet nem nagyon szabadna használni, de szerintem nincs veszíteni valunk, úgyhogy send itt van. Full send, bazd meg. Nem szabad tökig letekerni őket, mert ezzel aztán tényleg meg lehet warpolni a boardot. Aztán tényleg esélyünk se lesz arra, hogy elinduljon. Tehát úgy elég csinyán. És még kéne 3 másik csavar ezekbe.
Próbálom úgy csinálni, hogy én is azért lássak valamit, hogy tönkrébb tegyem. Hát mondjuk ki tudja, hogy működik-e. Állítása szerint nem működik. Ó, pont bele fog férni? Na, be tudom fogatni együtt a hűtővel? Azt a... Hát micsoda. Kérem szépen, hát ez erre van kitalálva. Majd, hogy nem beleér. Úgyhogy akkor már érjen bele. Úgy. Jó, ezt inkább mégsem. El fog törni a műanyag. Közben azért szólhattatok volna, hogy nem lehet semmit látni. Ezeket viszont rendesen lecsavarom. Itt nem nagyon számít. Itt inkább legyen kontakt, mint hogy ha esetleg működik még a DGPU, akkor nehogy leégessük. Na most itt helyzetek vannak. Nem tudom, hogy mutassam. Elég csálénál, de a kamerán nem látszik persze, mert miért látszana. Plusz darab. Úgyhogy ezt a szélét jobban le kell húznom, mint a másikat. Igen, még egyszer kihangsúlyozom. Ilyet nem szabad. De hát szükség, törvényt bont. Igen, nem tudom, lehet látni. Ez nem túl egészséges. De tesztelésre jó lesz. BIOS elemünk van. Úgyhogy már csak a RAM kéne. Ez a slot nem tetszik neki. Szerintem a távcsatlakozónak itt kéne lennie a oldalt. Ezt most még valahogy be kéne játszani. Úgyhogy nagyjából a hűtés is működjön. Aztán most már csak be kéne játszani mindent a helyére. Na, szerintem így elég közel vagyunk az igazsághoz. Azért egy csavart rakunk bele, hogy szép legyen. Kéne egy lefogott... az, pont az. Nem is tartott sokáig megtalálni.
Ja, így most a helyén van. Kéne nekünk egy... Mondjuk ezt is bedugjuk, hát ha... Kéne egy HDD. És hát persze miért ne? Rakunk bele egy mechanikusat. Ez is egy másik gépből. Szerintem pont a Toshiba-ból van. Csak bele fog férni. Nagyjából vízszintes. Nekem annyi elég. Hangszóróra nincs szükségünk, ez be van dugva, kell egy képernyő. Azt hiszem, hogy ez így akkor be is van dugva. Ja, eléggé benne van, jó. Kéne egy táp. Aztán, hogy jó szerencsénk legyen, még a HDMI-t is ide készítem. Na, vajon felgyújtjuk-e a házat, vagy sem? Néha, ezt nem. Oké. Benne van. Kéne egy bekapcsoló gomb. Hűha. Na, egy pillanat, ezt valahogy eltávolítom. És elméletileg ő az... Ja. Na, ezt hogy fogom bejátszani a helyére? Úristen, inkább kihúzom a tápot addig. Ja. Tehát ide kéne bejátszani. Próbáljuk is meg. Jézusom. Jó, bekapcsolt. Hallok HDD hangot. Uram, atyám, nem, ez most nem komoly. Próbálom hirtelen mutatni, de egy pillanat. Ez bútor. Ilyen nincs. Ez a roncshalmaz.
Jézusom. Um, ez ez amúgy a Toshiba-nak a HDD-je, ami ezek szerint van egy működő Windows 7. Ez kőkemény. Most hirtelen csak itt tudom mutatni, ezért lóg bele mindenhonnan a kamera állványon, meg a fény is. Kéne egy egér? Jézusom, csak szét ne esse közben. Mondom, szét ne essen közben. Jó. Eddig. Oké. Jézusom. Szerintem ez románul van. Azt hiszem, hogy ez a control panel. Csak érdekel, hogy felismeri a videokártyát, mert ugye a beépített képernyő a süket, hiába van bedugva. Ezért meglepő, hogy HDMI-n keresztül megműködik. Device Manager. Melyik a Device Manager? Ő lenne az? Amíg ez betöltött, addig én átraktam a kamerát, hogy azért egy kicsikét normálisabban lehessen látni, és ne lógjon bele minden. Úgy tűnik, hogy felismeri a másik kártyát is, ami azt jelenti, hogy elméletileg az is működik. Tehát oké, hogy most egy-két dologra bejelez, de hogy ez itt teljesen rendben van. Turkálni nem fog senki másnak a cuccai között, ez nem én vagyok. Hát igen, a Windows 7 még nem írta ki, hogy mi újság. Talán DXDieg. Ja, nincsen billentyűzet. Az is kéne. Hát ez az USB port nem működik. Na, most talán ezen fölismeri. A hűtőnk az még egész jól bírja. Amúgy itt közben mutatom, hogy mik az állapotok. Működünk. Azt írja, hogy kész vagyunk. Működik, jó, szóval. Hát, ha itt kiírja, hogy mi van benne, valószínűleg, ahogy elnéztem, AMD van, igen, AMD A6 3400. Ja. Működik a gép. Igazából csak meg akartam nézni ebben a részben, hogy tudunk-e tényleg szemétből használatot varázsolni. Basszus, 900 forint volt. Oké, raktam bele egy HDD-t meg RAM-ot, de egy másik pár száz forintos gépből szedtem ki ezeket is, és hogy működik a gép. Miről beszélünk? Remélem tudjátok, hogy mi a következő. Már ide is készítettem. Mivel a Toshiba-ból van a HDD, és valószínűleg rajta van a játék, ez meg volt egy valószínűleg működő. Ez nincs ráírva CD vagy DVD, de valami olvasó. Meg kell néznünk, hogy működik. Nincs olyan, hogy nem.
Úgyhogy... hadd szóljon. Nagyon hangos a HDD benne. Szerintem lehet, hogy elég idős már. Haha, lehet. Cseppet sem biztos. Most nagyjából betöltöttünk. Kéne próbálni átállítani kicsikét a felbontást, hát ha több esélyünk van. Még jó, hogy közel 10-20 év muscle memory van bennem IT-ban, és nagyjából tudom, hogy hiába románul van írva, tudom, mit hol kell keresni, nagyjából. Jó, nézzük, hogy kinyílik-e ez a CD-ROM. Sikerült. Sok szerencsét. Ó, felpörgött. Jézusom. Könyörgöm, mondta, hogy működik. Igen, Autorán, azonnal. Tehát a videokártya driverrel lesz valami. Na, itt most. Szerintem egy kicsikét megfagyott. Ja, valami történik. Ez lehet egy videó lesz. Aha. Akkor nem is játék, hanem... Kár, hogy nincsen hangunk. Ezt orvoslom. Ugye az előbb mondtam, hogy nem lesz szükségünk a... elég meleg. Hűha, elég meleg. Mindegy, ki fogja bírni. Mondtam, hogy nem lesz szükségünk a hangszórókra. Úgy adja az ég, hogy mégis. Úgy tűnik, hogy egész könnyű dolgom volt. Ez a monitorkábel, öcsém. Viszont most kicsikét appoljuk a dolgot, és még a touchpadet is visszadugom. Isten! Micsoda gamingbe leszünk itt kedd este. És még csak a maci sem köpött. Na. Rakjunk nem, akkor meghal a hűtés. Jó lesz így, nem kell billentyűzet. Próbálok benézni BIOS-ba, hát ha nem tudom, itt melyik lesz ez a gomb. Úristen, próbál bootolni a CD-ről.
totál meg van bolondulva. Oké, sikerült. Tehát HDMI-n keresztül. A másik Asus erre miért nem képes? Fancy Start. Le lehet cserélni a képet vagy a hangot bootnál. Öcsém, ezt kéne próbáljuk. Ja. Ez egy elég kompetens BIOS-nak tűnik amúgy a többihez képest, amivel dolgom volt mostanában. És azért egy pár BIOS láttam. Nem akarok újjal mutogatni HP. Meg a Lenovo-nak ezek az iszonyatosan őskövület lecsupaszított BIOS. Van 2 beállítási lehetőséged, és örülj neki. Hát, úgy tűnik, hogy most már hangunk is van. Ki kell próbálnunk, hogy működik-e. Most normálisan hanggal. De nagyon úgy tűnik, hogy igen. Jó, oké. Unde se formează ploaia? A doua zi, după marea sărbătoare, Crito se trezește în mar. Auzim ploaia ce bătea în geam și strigătele de ajutor ale unei cingașe picături de apă ce aluneca pe fereastră. Crito! Crito! Prinde-mă! Ce vorbește? Voi cădea! Crito, mi-e frică! M-ai salvat! Mulțumesc! Te pomenești că și picăturile de apă vorbesc, dar multe ciudățenii mai sunt pe pământ. De unde vii tu? Să-ți povestesc. Numele Iszonyat HQ. la petrecere stăteam împreună cu surorile mele De pe o mare. azt hiszem ennyi elég is ahhoz, hogy bebizonyítsuk, hogy a 900 forintos laptop él és működik. Aki a wifi kártyát nem dugtam be, de gyanítom, hogy az is működne. Úgyhogy én ezt szerintem egy kicsikét kipucolom, és jobban összerakom. Nem akarom, hogy leforjon teljesen. Aztán megnézzük, hogy működik-e egyáltalán a videókártya benne. Szerintem rakok bele egy SSD-t. Aztán leteszteljük úgyis. De ez erre, tehát az, hogy ez elindult, hát ez valami siralmas. Nagyon király. Úgyhogy tartsatok velem a következőben is. Sziasztok! Na igen, ma folytatjuk egy újabb átkozott géppel. 3866 forint, ha jól emlékszem. Igen. Igazából 2011-es MacBooknak volt hirdetve, de ez egy 2009-es MacBook Pro, amint az látható, éppen Windows fut rajta. Most a mai részben megnézzük, hogy jutottunk el idáig, ugyanis szintén nem működőként lett eladva,
be se lehetett kapcsolni, sőt, igazából most is elég nagy kihívás bekapcsolni, de ennél egy kicsikét tovább mentünk, és raktam rá Linuxot. Azaz megpróbáltam rá Linuxot rakni. Úgyhogy nézzük, hogy szétszedem, kipucolom, és beüzemeljük.
Na, most, mivel igazából az akkumulátor teljesen halott, így az SMC folyamatosan kiakasztja magát, és egyszerűen nem lehet elindítani a laptopot ugye a bekapcsoló gombbal, ezért azt kell csinálnom minden egyes alkalommal, hogy miközben be van dugva a laptop, ugye töltőre, be kell dugnom az akkumulátort, és kihúzni, ugyanis semmi másra nem reagál. Viszont ezután úgy, ahogy kell, be is kapcsol a laptop, és láss csodát, bootol rajta a Windows. De ma ennél egy kicsikét tovább megyünk, ahogy ezt említettem is az intróban, és először megpróbáltam bezájtot rakni rá, úgyhogy nézzük is, hogy ez hogyan sült el.
Amit a sajnos láthatjátok, és amire számítottam is igazából, az Nvidia driver miatt. Ebben a MacBook Pro-ban egy Nvidia 9600M GT van, a beépített GPU pedig egy 9400M. Oké. Tehát, hogy ehhez a bezájt már nem nyújt támogatást. Tehát hiába raktam föl, egyszerűen a driver miatt nem fog elindulni, amint az látható is a képernyőm. Mivel sajnos a bezájt nem működik, ezért a Chimera OS-t meg se próbálom, ugyanis az inkább Radeon kártyákra specializálódik, és ezt ki is jelentik a letöltési oldalukon, hogy nagyjából AMD központú az egész oprendszer. Úgyhogy menjünk a Linux Mintre. XFCE verzió, tudom, hogy működik, másik laptopon is már sikerült összehozni. Igen, későbbiekben másik laptopon is fogunk még próbálkozni Linuxsal, ugyanis én azóta a kulisszák mögött, vagy hogy is mondjam, a háttérben kipróbáltam már a többi laptopot több oprendszerrel is, és igen, lehet rajtuk gémelni, ugyanis csak a G580-on nem sikerült a videokártyát elővarázsolni egyik Linuxsal sem, úgyhogy ja. Ennek is mutatom a folyamatát közben. Itt egy kicsit más, de mégis hasonló a telepítő, viszont itt el is jutunk az oprendszerig. Felraktam minden frissítést, amit ugye kínált az Update Manager, megnéztem, hogy látja a videokártyát, látta. Na most az, hogy drivert nem rakott fel hozzá, erre nagyjából számítottam, és reméltem, hogy legalább az iGPU-val el fog indulni valami játék. Megpróbáltam több játékot is, megpróbáltam többféleképpen is, viszont hogyha már hozzá kell nyúlni magához a driverekhez, és neki kell állnom megint besselni, akkor az azt jelenti, hogy maga a distro számomra már egy nem támogatott videokártyával próbálkozik, úgyhogy felesleges időpazarlás lett volna, ezt már megtanultam egy életre. Nagyon-nagyon sok időt eltöltöttem már a Linuxsal, a többi géppel is, és azt kell, hogy mondjam, hogyha magától nem telepíti fel a drivert, és első próbálkozása nem megy föl, engedd el. De amit az látható, se a Hollow Knight, megpróbáltam amúgy még a Halls of Tormentet, de az még a vulkán shadereket se tudta kompálolni, miatt elindult volna, úgyhogy az még annál is durvábban félelt. Úgyhogy ezt inkább el is engedtem, és hát visszatértünk Windowsra. Na most, láss csodát, Windowson pedig működik. El is indul, nem is kellett semmit csinálnom. A driver tudom, hogy nincs fönt rajta, ugyanis eddig kétszer próbálta meg felrakni a Windows Update, és ezt azt hiszem, hogy a framerate-ből is lehet látni, hogy gondok vannak, de működik. Most nem tudom, lejjebb veszik egy kicsikét a felbontást, akkor talán még játszható is lesz. Ha engedné. Viszont azt hiszem, hogy ezt inkább el is engedjük. Ez így most magában nem fog futni. De hát elindult, de ez egy nagy nope.
Ez itt nem FPS, hanem inkább second per frame, hogy hány másodpercig van a kijelzőn egy frame. Hát igen, itt gondok vannak. Nem baj. Ha fenn lenne a driver, valószínűleg amúgy jobban működne. Ezt nem akartam erőltetni, ugyanis érdekelt, hogy egyáltalán megye bármelyik másik oprendszerrel. Vagy egyáltalán bekapcsolja a laptop, de hát működik. Tehát egy nonsense. Kell vele egy új akkumulátor, és akkor az SMC sem fog folyamatosan kihűlni magától, és akkor talán még a gombok is működni fognak. 3800 forintért? Vicc. Szintén. Szétszedés közben viszont elég egyértelmű volt, hogy ezt a laptopot megpróbálta valaki már úgymond megjavítani, és hát sikertelenül persze. Ugyanis pont azok a csavarok és pont azok a lépések meglettek téve, amik egyértelművé tették azt, hogy ezt valaki próbálta megcsinálni, de nagyjából annyit sikerült, hogy leszették a talpakat az aljáról, az összes csavart elhagyták, és az akkumulátort egyszer kiszedték. Hát, nem működik. Úgyhogy megpróbálok majd rakni rá macOS-t, sajnos El Capitanig megy föl. Az én Mac-em az már nem Intel processzoros, úgyhogy nem tudok rá feltelepíteni ennyi régi macOS-t, úgyhogy nem tudok hozzá boot drive-ot csinálni. Windowsról pedig egy kicsit nehézkes elérni azt, hogy lássa is maga a Macintosh, mint egy boot drive-ot. Úgyhogy ez a kihívás még előttem áll. Ha kicsit frissebb macOS támogatna, akkor azonnal meg tudnám oldani még az M processzoros Mac-emmel, de hát így sajnos ez marad így. A Windows megy rajta, és amúgy működik is. Kicsit meleg, de ez a MacBook Pro-nál elvárt, ezért használni kell hozzá a Mac Fan Control-t. Ha rárakod maxra, akkor hangos, de működik. Pasztázás előtt folyamatosan maxon ment a hűtés, tök mindegy, hogy mit csináltál, úgyhogy újra kellett pasztázni. De hát ezt mutattam is a videóban, ugye. Annyival jobb, hogy alapból 70-80 fok körül megy, de nem kapcsol be a hűtés, mert minek? Meg. Úgyhogy ennyit erről a részről, és találkozunk a következőben. Sziasztok! Na igen, a mai videó is egy kicsikét másképp lesz, mint az eddigiek. Ez is egy shortnak készült, ugyanis eladták a laptopot, mint nem működő, és igazából teljesen működik. Az egyetlen hibája az, hogy az akkumulátorja teljesen halott. Legalábbis ezt hittem. Tehát eleve úgy vettem fel a videót, hogy szétszedtem, kipucoltam, ugyanis eszméletlen retkes volt, de semmi baja nincsen, ezt leszámítva. Aztán, amikor már ott tartottam, hogy megy rajta a Windows, leteszteltem, mindent fölvettem, ugye a teljes folyamatát, szétszedés, pucolás, pasztázás, stb. Beléptem a BIOS-ba, hogy átállítgassak dolgokat, és akkor fogadott az a képernyő, hogy van rajta BIOS jelszó. Úgyhogy itt jött az ötlet, hogy az összes addigi felvétel igazából nagyjából felesleges volt. Egy unalmas videó lett volna. Ugyanis már 100-szor láttatok ilyet, vagy hasonlót. Tehát rendeltem egy EPROM programozó szettet. Ebben nagyjából minden benne van, ami szükséges ahhoz, hogy egy BIOS chipet tudjál újra programozni, flashelni, stb. Sajnos egyik ilyen szokásos BIOS törő oldal, algoritmus, ami alapján ugye én egyébként már nagyon sok BIOS feltörtem, de Dell-t még nem. Ezek nem működtek, valószínűleg ez egy céges laptop volt szintén, volt már hasonló adónk, azt hiszem az egyik másik Dell, és van még egy HP is, ami szintén céges volt, ezeket talán még nem is mutattam videón, valószínűleg tervben sincsen, mert ugyanúgy semmi bajuk nem volt. Lényeg a lényeg, hogy 2 darab BIOS chip van magán ezen a lapon, és az volt a terv, hogy ezeket újra programozom.
Na most ebben a videóban ezt meg is mutatom, hogy miként történt, és hova jutottunk. Na most első próbálkozás, ugye a kényelem miatt is. Azért is nagyon érdekelt ez a set, mert minden benne van, továbbá a chipes is, ami annyit tesz, hogy nem kell leszedni a chipet magáról a lapról, tehát nem kell forrazgatni, és elméletileg ezzel lehet úgymond újra programozni magát a BIOS chipet, hogy leszednéd. És igen, itt elég nagy idézőjeleket tennék az elméletilegre. Sajnos, amint ez a chip felkerült, én nagyjából szerintem így a felvételek között egy 3-4 órát, 1 órát biztos, hogy eltöltöttem azzal, hogy megpróbáljam elérni, hogy a csatlakozás működjön. Tehát, hogy tudjunk egyáltalán olvasni adatot a chipről. Na most, hogy vagy a bevonat a lábain a chipnek magának, vagy akár csak a rossz elhelyezkedése miatt, ez sajnos szinte lehetetlen. Megpróbáltam többféleképpen, mindig más adatot olvasott be a chipről, vagy egyáltalán csatlakozni se tudott. Ez nem volt egyáltalán megbízható, hogy azt merjem mondani, hogy visszamerek flashelni rá bármilyen adatot, vagy egyáltalán, hogy fel tudjuk használni azt, amit olvasott. Ezt mutatom is közben a képernyőn, hogy oké, megadtuk a rendes chipet, próbáltunk olvasni volna, de akárhogyan raktam rá a chipest, nem akarta. Nagyon nem akarta. Amikor meg igen, akkor meg össze-vissza a hülyeségeket olvasod be. Itt az AS Programmerrel próbáljuk beolvasni ugye az adatokat, aztán egy másik programmal pedig összehasonlítjuk. Úgyhogy ezt inkább hagyjuk is, és ezt nagyon hamar is engedtem. Így felvételeken persze. Ugyanis valójában nagyon sok időt eltöltöttem ezzel. Úgyhogy jött a következő lépés, és szépen leszettem a BIOS chipet alapról. Hőlégforrasztó, ugye. Szép adag flux, chipes, és hamar megadta magát. Annyi, hogy itt viszont már tényleg le kell mindent fedni Kapton téppel, ami körülötte van, mert nagyon meleg levegő kell ahhoz, hogy lejöjjön. Hát szépen le is jön. Próbálom mutatni közelről is. Igazából semmi extra. Ha szét is csesződik valamilyen úton, módon, lehet rendelni a netről előprogramozott BIOS chipeket pontosan ez a boardhoz. Azt hiszem, hogy kb. 1000 forint egy darab. Tehát nem egy tetemes összeg. Első próbálkozásra tökéletes volt. Nem tudom, mennyire fog átjönni a felvételeken, de most csinálok ilyet először. A forrasztást is, magát a kis lapra, amit később mutatok, hogy felrakni a chipet erre a breakout boardra, hogy utána ugye bele tudjam tenni magába az olvasóba, eleve chipet leszedni egy lapról, de azért én elszórakoztam ezekkel. Jó pár órát, sőt nagyjából 2 napot töltöttem el ezzel az egész folyamattal, mire eljutottunk a végéig teljesen. És azt kell mondjam, hogy szerencsére a boardban magában nem tettem kárt, és ezeken a kis breakout boardokon, ahol ugye felforrasztottam magát a BIOS chipet, ott is csak egyetlen egy trészt emeltem föl, ami szintén nem szakadt meg, és ugyanúgy használható volt. De itt van szépen lepucolva, ráforrasztva, a lábak is rajta vannak, készen állunk az olvasásra. Itt is eltöltöttem jó sok időt, és ugye lehet látni a felvételeken, hogy mindig bal oldalra dugom be magát az olvasót a gépen, tehát a bal oldali USB portok. A HP-knak van egy ilyen hülye szokása, hogy például a Windows telepítés BIOS-ból bootolni USB-ről. Valamiért mindig csak a jobb oldalon levő USB portot kezeli. Na most ezen a Dellen, mint kiderült, több óra szívás után a baloldali portok szintén ugyanígy működnek. És az Istenért nem akart normális beolvasást csinálni az AS Programmerrel, megtalálta az IC-t, felismerte végre, tehát hogy működik, de hogy tök lassú volt. Szívja az időt. Aztán amikor már volt rendes beolvasás, itt lehet látni, 2 kopit is csináltam. Na most nagyon a részletekben nem megyek bele, próbálom mutatni a képernyőn, hogy melyik sorokat kellett keresnem, hogy megtaláljuk azt a hash magán a chipről beolvasott adatban, ahol a jelszót tárolja. És az lett a vége, hogy nem átírtam, hanem teljesen ki lett kommentálva az egész, és ezután ugye szépen visszaprogramoztuk,
Még egyszer mutatom, hogy HXD-ben ugye összehasonlítjuk az adatot, miután már ki lettek kommentálva ezek a sorok, végig effekkel szépen felülírtam. Ezután verifájoltunk egyet, és ugye ráprogramoztam magára a chipre. És lehet is látni, hogy összesen pár perc volt az egész. Na, ezt nem is lehet látni. Lényeg a lényeg, visszarakom a BIOS chipet. Itt már nem is captonoztam, mert tudtam, hogy szépen gyorsan föl fogjuk dobni rá. Aztán gyorsan lepucoltam párszor, ugye fogkefe, meg IPA. Nagyjából addig összeraktam a gépet, hogy be lehessen kapcsolni. Először azt hiszem, hogy 4-szer vagy 5-szer indult újra, mire kaptunk BIOS képet, de hát működik. Úgyhogy kárt nem tettem benne. A lényeg, hogy ugyanott vagyunk. Ugyanis, mint kiderült, nem elég kikommentálni ezeket a sorokat, hanem ki kellett volna törölni az egészet. Tanulópénznek tökéletes, viszont ezt még egyszer szét kell majd szednem, úgyhogy majd egy későbbi videóban visszatérünk rá, és majd megmutatom, hogy miként szedtem le róla a BIOS jelszót. Alapvetően teljesen használható, tehát tudtam rá Windows rakni, annyiban tart vissza ez a BIOS jelszó, hogy nem tudom módosítani például a processzornak a beállításait. Úgyhogy mivel ez egy kicsikét most másképp sikerült, szintén, mert amúgy nagyon sok laptop jött az utóbbi időben is, de most eladják őket nem működőként. Aztán az a vége, hogy igazából csak a RAM rosszul volt benne, vagy nem jó RAM-ot használtak, vagy Isten tudja, hogy mit csináltak vele, és nekik nem akart bekapcsolni. Ezekben nem tudok már videót csinálni, mert oké, megveszem, bedugom, hűha, elindul, tök jó, de nem. Most mit tudok csinálni ezzel felül? Na most például okáért jött ez a HP, szintén nem működőként adták el. Semmi baja. Az egyetlen problémája az volt, hogy a SATA csatlakozó, ami bele van építve, ez teljesen széttörték benne. Na most, oké. Kiszedtem belőle az alaplapot, rádugtam egy SSD-t, és láss csodát, ez is bootolt. Aztán utána szintén Winteren találtam egy replacementet, tehát hogy ennek egy cseréjét, vadonatújat, szedték ki egy vadonatúj, oké. Kiszedték egy gépből, egy csavar, kicseréltem. Ebből nem tudok videót csinálni, de tehát ez a laptop is működik. 1000-100 forint volt maga a laptop, meg ez az alkatrész is körülbelül 1000. Úgyhogy egy kicsikét érdekesebb legyen. Őt is úgy rendeltem nem működőként. Na most neki elméletileg annyi a hibája, hogy hiányzik belőle az SSD. 2011-es vagy 2010-es MacBook Air? De ugye neki is már úton van az SSD-je. Bekapcsolni bekapcsol. Tehát semmi baja nincsen, töltőt is kaptam hozzá. Amint megjött az SSD, ő lesz a következő áldozat. És megnézzük, hogy rá is melyik Linux megy rá, és mit lehet belőle kihozni. De amint ebbe lesz SSD, ő már van annyira új, hogy tudok rá macOS tenni Internet Recovery-ből, és akkor a másik, ugye előző részben látható MacBook Pro, neki is jön az akkumulátora, és végre rá is tudunk tenni macOS-t, és megnézni, hogy ténylegesen mit bír. A régebbi Steam gémekre szerintem tökéletes lesz. Csak hát ugye a posta Lengyelországból, a Fox Post teljes mértékben inkompetens, de valami kegyetlen mód. Úgyhogy erre még várunk sajnos. Tehát két heteket kell várnom ezekre a csomagokra általában, ugye alsó hangon, hétvégékkel együtt. Tehát ilyen 11-12 nap munkanap. Katasztrófa. Úgyhogy erről a videóról ennyit.
Remélem ez nagyjából érdekes lesz a következő videónak, és találkozunk a következő részben. Sziasztok! A mai részben a Mac-ek helyett inkább megnézzük ezt a Packard gépet, amit lassan 2 hónapja vettem. Mutatom a hirdetést közben, vagyis hát ami maradt belőle, ugyanis ezt már törölték, olyan régen volt, idézőjelben. Nem működőnek adták el, és én ezt a laptopot egyszer már teljesen el is engedtem, ugyanis nem tudtam működésre bírni. Viszont eljött az ideje, hogy megnézzük kicsikét közelebbről. Ugyanis eddig videó nem készült róla, tehát semmilyenféle említést nem tettem a laptopról magáról. Hát halott volt. Gondoltam, hogy zárlatos szintén az alaplap. Úgyhogy megnézzük közelebbről, és megnézzük, hogy mi okozta ezt a hibát, vagy mi okozza ezt a hibát. Ugye amint megjött a laptop, én ezt már megpróbáltam ugye többféle RAM-mal, mindenféle frekvenciájúval, alacsony feszültségű RAM-mal is, semmivel nem akart bekapcsolni. Mármint, hogy maga az alaplap bekapcsol, de nincsen BIOS tevékenység. Tehát látjuk, hogy bekapcsol, kikapcsol, elkezd loopolni. Aztán, amint megtalálja magának azt a RAM frekvenciát, úgymond kiakad. Se HDMI-n keresztül nincsen kép, semmi nem történik. Az SSD-t se olvassa. Úgymond úgy tűnik, hogy maga az alaplap halott, de mégis eljut egy bizonyos fokig, boot előttig. Na most iszonyatosan melegszik alap egy ponton, és emiatt is engedtem el az elején teljesen a lapot, ugyanis ez is zárlatosnak tűnt. Teljesen felforrósodik. Mutatom, hogy 45-46 fok köré is elment a lap, tehát hogy érintésre is forró volt. Így hát szétszedtem teljesen, kiszedtem a lapot, elő a multimétert, és megnéztük, hogy a BIOS, úgyhogy be van kapcsolva a lap, tehát mutatom, hogy jobb oldalt világít a LED, tehát maga a gép be van kapcsolva. És nézem a BIOS chipnek a lábait, próbálom kiméregetni, hogy lehet-e látni, hogy próbálkozik-e egyáltalán a processzort inicializálni, vagy van-e bármilyenféle írás-olvasás tevékenység. Ezt abból lehetne megmondani, hogy van feszültségváltakozás bizonyos lábakon. Na most itt az összes láb 3,3 voltra ki volt akadva végig, ami azt jelenti, hogy a BIOS maga nem csinál semmit. Tehát egy kiakadt állapotban van, vagy hogy mondjam. Adtam még egy esélyt a chipesnek, de teljesen felesleges volt. Igazából örültem volna, hogyha működik, mert nem kell leforrasztani minden egyes alkalommal, átrakni a kislapra, vissza, oda, vissza. Sajnos nem működik. Semmi értelme. Írtátok, hogy másik lapoknál biztos, hogy működik, aztán ott van a tűzsmódszer. Nekem most eddig ez van. Úgyhogy maradt a leforrasztás. Gyorsan lekaptam a chipet. A másik, amit meg kell említsek, hogy köszi, hogy szóltatok. Igen, kipróbáltam. A torogasztó, amit vettem, tényleg kamu. Tehát, hogy valószínűleg valami olcsó utánzat. De hát valami kellett oda, úgyhogy raktam rá. Szóval gyorsan le is jött a chip, és sajnos a 8-as pinnél sikerült felemelni az egyik trészt. Tehát multiméterrel megnéztem, és van kontinuitás. Úgyhogy nincsen baja magának a trésznek, vissza lehet rá forrasztani, semmi baja. Annyira csúnyán néz ki. Aztán persze felforrasztani a kis breakout boardra, amit ugye majd később az olvasóba teszek. Itt viszont sikerült áthidalni 2 lábat, de ezt is hamar megoldottam. Miközben ezt mutatom, azt is hozzátenném, hogy szintén jeleztétek a chip olvasóm. Mondtátok, hogy hiába van átállítva 3,3 voltra, 5 volttal meg tudja sütni a lapokat, mert hogy elméletileg hibásak ezek az olvasók. Kimértem őket, 3,2 voltig megy föl. Az összes láb csatlakozásánál az olvasó bedugott állapotban, úgyhogy át van jumperelve, ezért nem sült meg az előző chip sem, és ezért mutatom tovább, hogy szintén ez is tud olvasni. Úgyhogy köszönjük, szóltatok, de működik az olvasóm. Don't fos. Így ezért egy kicsit egyszerűbb dolgom volt, hogy tudom, hogy a jobb oldali USB-t kell használni. Nem volt semmilyenféle probléma se az olvasással, se az írással, semmivel.
kiválasztottam a chipet. Itt most többféle chipnek is felismerte magát a BIOS chipet, ugyanis a Packard Belt megvette az Acer, és szerintem ugyanazt a boardot, nagyjából más revíziókkal, ugyanazzal a chippel, vagy hasonlóval használták, és szerintem emiatt volt itt a keveredés. A lényeg, kiválasztottam a sajátot, csináltunk 2 olvasást, összehasonlítottam az adatot, stimmelt minden, aztán szedtünk egy másik, úgymond működő BIOS-t valami random fórumról, mert miért ne? És ezt egy kicsikét átalakítottuk, ugyanis eleinte azt vettem észre, hogy az egyedüli különbség a 2 BIOS fájl között az volt, hogy az Intelnek az MI része, tehát ami fölismerte volna a Management Interface részét, ott különbség volt. És ezt át kellett írni, hogy biztosan jó legyen az alaplappal. Ugyanis itt lehet is látni, hogy Acer Aspire 7750G-hez volt a BIOS, tehát ugyanaz az alaplap. Csak hát ugye minimális különbség itt a firmverek között. De semmi, mit egy kis Google nem tud megoldani. Gyorsan vissza is dobtam a chipet a lapra. Szépen egyesével az összes lábat átnéztem. Itt azért már egy pár forrasztáson túl vagyunk. Tehát nem csak egyszer programoztam a BIOS chipet. Meglepetés. Nagyjából azt hiszem, hogy 4-szer kellett, de itt már a legutolsó menetet mutatom. Utána gyorsan meg is néztem kontinuitással, hogy biztosan az összes láb érintkezik-e a lappal, itt se volt semmilyen probléma. Ugye mondtam az elején, hogy megemeltem az egyik trace-t, vagy nem tudom, hogy mondják magyarul. Megnéztem, működik, tehát ezzel se volt probléma. Úgyhogy felbátorodva, össze is dobtam a laptopot, és biztos, ami tuti, HDMI-vel kezdtünk, ugyanis nem voltam benne biztos, hogy bármit is látunk a kijelzőn, ha bekapcsol a lap. De nagyon bíztatónak tűnt, és láss csodát, bootoltunk. Még a BIOS képernyő is ott volt, vagyis hát ez a post screen, ugye a Packard Bell felirattal, ami számomra lenyűgöző, ugyanis egy Acer BIOS-ból vágtuk össze, és nem szabadott volna ennek ott lennie. De ez is arról árulkodik, hogy sikerült szépen összevágni a 2 BIOS-t, és megőrizni a Packard Bell részét. Tehát ugye elméletileg a széria szám is stimmel BIOS-ban. Ami látható is, hogy a product name, ott van egy EasyNote LS44HR, tehát hogy elméletileg mindent sikerült megőrizni, és működik a BIOS, működik a gép. De igen, amint az látható, én közben őt összeraktam, és tökéletesen jól működik. Úgymond semmi hibája nincs. Van elképzelésem, hogy mi okozta a hibát, de azt hiszem, hogy ezt inkább rátok bízom, hogy szerintetek mi lehetett a probléma, írjátok meg nekem. Így a videó végén óriási köszönet nektek,
ugyanis több mint 500-an vagyunk a csatornán. Rengeteg megtekintés és komment érkezett az előző videó alá is. Remélem ez a videó is tetszett. Írjátok meg nekem kommentben, hogy szerintetek mi okozhatta a problémát ezzel a géppel. És találkozunk a következőben is. Sziasztok! A mai részben megnézzük, hogy mire jutottam a 3 MacBookkal, így közel 4 hét videózás után. Kezdjük a MacBook Air-rel, amit mutatok is a képernyőn. 2010-es, 11 incses MacBook Air, SSD nélkül. Elméletileg nem működőnek adták el, gyakorlatilag kifogástalan állapotban van. Még töltőt is kaptam hozzá. Bekapcsol, és hát ugye nincs benne SSD. Alapvetően tökéletes állapotban van, még belül is, épp hogy csak poros használatjelei, de ettől függetlenül ennyi pénzért. Mutatom az SSD-t is közben. Ez egy kicsikét drágább volt, ugye a laptopnak majdnem a duplája, de hát Vinteden használtan még így is sokkal olcsóbb volt, mint hogyha bármi újat vettem volna, ha egyáltalán találtam volna ezzel a foglalattal újat. Ugyanis szokásos Apple módon egy teljesen saját csatlakozója van magának az SSD-nek is, mert miért ne? És nem utálom őket, de nagyon egy kicsit talán utálom őket. Így, hogy benn van az SSD, először meg akartam nézni, hogy ténylegesen látja a laptop, miért bármi mást csinálnánk, és ezt elméletileg egy villogó könyvtárjel, egy kérdőjellel kéne, hogy jelezze. És ott is van. Ez bizonyítja, hogy felismerte az SSD-t, elméletileg még formázva is jól van, de hogy nincs rajta egy operációs rendszer. Úgyhogy ezt gyorsan orvosoltuk is, pendrive-be, Alt nyomva tart, miközben kapcsol be a laptop, és egyből boot menü. Innen csak ki kell választani a boot médiát, és mehet is a telepítés. Aztán gyorsan végigfutunk a telepítőn, ugye. Amint az Disk Utility-ben is látszódik, ugye az SSD itt van teljes egészében, ezt gyorsan újra formázzuk. Ami érdekesség, hogy itt még nem lehet kiválasztani az LPFS formátumot, ugyanis csak OS X Extended van. Ezt majd, amikor a High Sierra patchet megkapta a gép, utána már lehet, azaz már kell használni, hogy az újabb macOS-ek működjenek. Itt ezt gyorsan újra is formázza, és mehet is a telepítés. Amit észrevettem telepítés közben, ugye nem pucoltam ki magát a laptopot, volt ahogy volt, észrevettem, hogy elég hangos a hűtője, és iszonyatosan meleg a ház maga, itt a billentyűzet környékén, fönt bal oldalt. Aztán egy röpke 20 perc, fél óra, és benne is voltunk macOS-ben, de nem sok időt töltöttünk el Capitanon, ugyanis amint bekerültem macOS-be, és láttam, hogy működik a gép, használható, jobbnak láttam, hogyha gyorsan újra pasztázom és kipucolom. Amíg ezt mutatom a képernyőn, addig egy kicsikét beszélek arról, hogy ezek a gépek miért is nem igazán használhatóak így már 2025-ben. Első ránézésre ezek a régi MacBookok teljesen jól működnek. Gyorsan bootolnak, bejön a macOS, a Finder simán fut, és akár El-Capitán vagy High Sierra is úgy néz ki, mintha 2010-ben lennénk újra. A valóság viszont az, hogy 2025-ben ezek a rendszerek teljesen a múltban ragadtak. A 2009-es és 2010-es MacBookok Intel Core 2 Duo processzorral jöttek ki, amik két magos CPU-k hyperthreading nélkül. Akkoriban ez még szabvány volt. Ma viszont még egy olcsó telefonban is több szál fut. A modern szoftverek minimum 4 szálra vannak optimalizálva, így ezek a gépek szinte azonnal falba ütköznek. Ehhez jön hozzá az eredeti 2 vagy 4 GB RAM, és már is érthető, miért érik el a plafont ilyen gyorsan. Aztán persze a macOS sem segít. Az Apple minden kiadását nagyjából 3 évig frissíti biztonsági javításokkal, aztán tovább lép. Az El Capitan 2018-ban, a High Sierra pedig 2020-ban kapta az utolsó frissítését. Ez azt jelenti, hogy se biztonsági folt, se új gyökértanúsítvány nincs bennük. Ha már próbálsz webet megnyitni, a fele oldal egyszerűen nem tölt be Safari-ban,
nem a hardware miatt, hanem mert a titkosítási szabványok messze túlhaladták ezeket a rendszereket. Az igazi fordulópont 2019-ben jött el a macOS Catalinával. Az Apple teljesen kidobta a 32 bites támogatást, minden alkalmazásnak, minden frameworknek és drivernek 64 bitesnek kellett lennie ezután. Akkoriban fájdalmas volt, több ezer régi app egyik napról a másikra működésképtelen lett. De a fejlesztőknek végre tiszta lapot adott. A 32 bites programok amúgy is csak 4 GB RAM-ot tudtak kezelni, és addigra már a legtöbbnek 8 vagy 16 GB-tal jött ki. A Catalina alatt tehát nem csak az appok lettek 64 bitesek, maga az operációs rendszer is teljesen újra lett húzva. Ez stabilabbá és gyorsabbá tette a modern gépeket, de az ilyen régi MacBookokat teljesen kizárta. Az Apple hivatalosan sosem engedte a Catalinát ki Core 2 Duo gépekre, ezért kellett patchet használnom, vagy egyáltalán felmenjen. Enélkül olyan rendszerre ragadsz, amin már semmilyen modern program nem fut, és biztonságosan netezni sem lehet. De még a Catalina patchelve is rémálom a grafika. Ezekben a MacBookokban Nvidia GeForce 320M és 9400M GPU-k vannak. 2010-ben jók voltak, de az Apple a High Sierra után ejtette a támogatásukat. A DOSUD patch segítségével ugyan elindul a Catalina, de nincs rendes GPU gyorsítás. Se Quartz Exim, se Core Image. Ez azt jelenti, hogy az animációk akadoznak, a videólejátszás szenved, és még egyszerű játékok is kifagynak, vagy el sem indulnak. És ha a Linuxban reménykedsz, ott sem volt jobb a helyzet. Végig próbáltam mindent Linux alatt, de semmi nem akart rendesen működni. Akármelyik nagyobb distrót tettem fel, ugyanaz történt. Vagy fekete képernyőn ragadt, vagy csak alap VESA módban indult el gyorsítás nélkül. Az Nvidia utolsó legacy drivere, a 340-es verzió, annyira régi, hogy modern kerneleken már szinte használhatatlan. Gondoltam, akkor majd Windows 10 megmenti a helyzetet, de ott is csak alapgyorsítás volt, instabil driverekkel. Tehát gyakorlatilag nincs olyan rendszer, ahol ezek a régi GPU-k ma még rendesen működnének. Ezért van az, hogy hiába tűnik úgy, mintha az El Capitan vagy a High Sierra működne, 2025-ben teljesen használhatatlanok. Nincs modern böngésző, nincs Steam kliens, a HTTPS fele sem működik. A Catalina sem tökéletes, és ezekre a gépekre csak patchelve megy föl, de ez az egyetlen módja, hogy valamennyire használhatóak legyenek. Még akkor is, ha a GPU félig halott, és a Linux sem nyújt megoldást. Ez inkább túlélés, nem igazi feltámadás. Úgyhogy persze szét lehet szedni őket, újra pasztázni, takarítani és hobbiból életben tartani, de ha tényleg használni szeretnéd őket, minimum Catalinára van szükség, és még akkor is folyamatosan szembemész a falnak a nem támogatott GPU-kkal, nem működő driverekkel és az elavult keretrendszerekkel. Jó projektek, de napi használatra már nem igen alkalmasak. Nálam nem is a napi használat volt a cél, hanem hogy legyen egy megbízható backup Intel alapú Mac-em, amit tudok használni pontosan ilyen helyzetekre. Ugyanis a Windows-zal iszonyatos szívás volt magát a boot USB-t elintézni. Nagyon sok esetben magát a telepítőt se tudod leszedni, hogyha nem egy Mac-en vagy. Úgyhogy ezt az ERT igazából meg is tartom. És amint az hallható, azaz nem hallható, tökéletesen jól működik a hűtés, miután újra pasztáztam és kipucoltam az egészet. Alig megy a ventilátor benne. Következő napirendi pont pedig az volt, hogy azonnal High Sierra-t raktam rá, ugyanis ez a legutolsó támogatott op rendszer magán ezen a hardveren, ez mindenféle probléma nélkül fel is ment. Viszont ahogyan azt említettem is az imént, ezek már sajnos nem nagyon használhatóak így. High Sierra-n a Safari nagyon sok weboldalt már be sem tölt. Úgyhogy őt félrerakjuk, és megyünk tovább a második MacBookkal. Először is mutatom a hirdetést a képernyőn, ugye MacBook Pro 2010 működő állapotban. Na most itt elég nagy idézőjeleket tennék a működő állapotbanra. Az eladó állítása szerint cserélve volt a ház és a kijelző is, 2 GB RAM, HDD nélkül. Na most ez a működő állapot egészen addig igaz, hogy a laptop maga bekapcsol. És itt meg is állunk.
Ugye én ezzel eltöltöttem már egy kis időt, ezért is van benne már SSD, de hogy ezen kívül az akkumulátor is halott, és hogy még a RAM sem volt benne jó. Tehát valamit belerakott, amivel bekapcsol, de ez nem kompatibilis RAM volt, tehát bármilyenféle boot vagy telepítés közben a laptop szimplán kifagyott. Úgyhogy kellett vennem olyan RAM-ot, amivel működik a Mac. Amint az látható, nem csak ez volt az egyetlen probléma, ugyanis se a Wi-Fi, se a hangszóró, se a mikrofon, semmi nem működik, ugyanis vagy el vannak tépve a kábelek, vagy szimplán ki van belezve az egész. Ez a projekt maga inkább elrettentő példakép van. Ugyanis ezzel a laptoppal mondhatjuk úgy, hogy rettenetesen átvertek. Összevetve ez az egy MacBook maga, mivel RAM-ot is kellett belevenni, és ugye az SSD is kellett bele, kétszer annyiba került, mint a másik két MacBook összesen. Szétszedtem, újra pasztáztam, kipucoltam, összeraktam, került rá Windows, és próbáltam rá drivert rakni, és akartam látni, hogy mennyire működik. Na most, amint az a videón is látszódik, és ez most nem a laptop hibája kivételesen, hanem ugye ez már driver inkompatibilitás. Bárhogy próbáltam, nem ment fel a driver. Mindig lefagyott telepítés közben, ha manuálisan adtam hozzá, szintén csak lefagyott és bootloopolt. Ezt többször is megpróbáltam, de mindig ugyanaz volt az eredmény. Felvételeken kívül én többféle Linux distrót is kipróbáltam ezzel a laptoppal, szintén ugyanaz volt az eredmény minden egyes distrónál. Szerintem körülbelül 7 próbáltam végig. Így egy-kettőt megemlítve próbáltam jó pár Linux mintet és Ubuntu változatot is. És igen, a HV Info is hiába látja, egyszerűen nem működik. Próbáltam játékokat, de konkrétan semmit nem lehet elindítani. Úgyhogy térjünk is vissza a legelső MacBook Pro-ra, amit már nem kell bemutatni. Ugye őt is nem működőként adták el, eleinte be sem kapcsolt, legalább RAM volt benne, ami működő RAM. Először is kell egy pendrive, lehetőleg 16 giga, vagy a fölött, USB 2, USB 3, nagyjából teljesen mindegy. Tehát dosdude1.com, át kell menni a My Software oldalra, a legfölül macOS, Catalina Patcher, aztán pedig az oldal tetején Download Latest Version. Nagyon fontos, amikor letöltöd a Catalina Patchert, az oldalon lejjebb van egy rész, amit nem szabad figyelmen kívül hagyni. Ez az úgynevezett APFS Boot ROM Support. Ez azt jelenti, ha olyan géped van, ami natívan támogatja a High Sierra rendszert, akkor kötelezően a legfrissebb Boot ROM verzión kell lennie, különben az egész telepítés megállhat. Ha korábban még sosem telepítettél High Sierra-t azon a gépen, amire fel akarod rakni a Catalinát, akkor a weboldalon van egy külön csomag. Ezt fel tudod rakni akár Yosemite vagy újabb rendszeren is, és ez frissíti majd a firmware-t. A telepítés után kötelező újraindítani a gépet, hogy ténylegesen applikálódjon a frissítés. Nagyon fontos, hogy közben a gép legyen töltőre dugva, mert ha telepítés közben leáll a frissítés, nem fog végigmenni. Ez az egész lépés azért kötelező, mert a Catalina Patcher APFS fájlrendszert használ az SSD-n, és enélkül a régi bootrom egyszerűen nem tud róla bootolni. Miután megnyitod a telepítőt, két opciód lesz, vagy letölt neked egy másolatot a Catalina installerből, vagy ha már van letöltött telepítőd, akkor ezt hozzá tudod adni manuálisan. Na most én ezt, mivel már végigcsináltam, én inkább betallóztam a telepítőt, így nem kellett megint várni a letöltésre. Amint ez megvan, kiválasztod az USB-det a listából, hogy hova hozzon létre ugye egy telepítőt, és megvárod, amíg végigmegy a folyamat. Ezután újraindítás, közben nyomba kell tartani az Alt gombot, ugye, hogy lássuk a boot menüt, kiválasztani Disk Utility-t, és szépen leformázzuk az SSD-t, ügyelve arra, hogy APFS formátumban. Amint ez megvan, mehet az installer, és ez egy jó ideig el fog tartani. Írja, hogy 13 perc, 12 perc van vissza. Ez hazugság. Átlagosan 45 perc. Amint végigment a telepítő, itt még egyszer újra kell nyitani vissza a recovery menübe, ugyanúgy kiválasztani az USB-t, és amint betöltött, ugye van a lista legalján egy macOS Post Install
menüpont. Na most itt ezt végig kell csinálni, mivel másképpen nem fog bootolni a Mac. Itt automatikusan felrakja a patcheket, amik szükségesek ahhoz, hogy a Catalina el tudjon indulni a régebbi Mac-eden. Amint ez megvan, szintén egy újraindítás, kihúzni az USB-t, és hagyni, hogy a gép először elinduljon. Amint beállítottuk a gépet, és beléptünk legelőször, fel fog jönni egy Patch Updater nevű alkalmazás. Na most ez is magának a DOS-Dude 1-es féle patchernek egy beépített alkalmazása. Mindenféle frissítés után nagyon fontos, hogy itt ellenőrizni kell, hogy van-e bármilyenféle patch, amit ő úgy vél, hogy fel kell rakni, ugyanis ez ilyenkor mindig újra applikálja a patcheket. Másképpen egy Safari frissítés, vagy bármilyenféle rendszerfrissítés után kiakadhat a gép, és ugyanúgy loopolhat. Ez próbálja ezt megakadályozni. Na most mivel itt már működik, ezért le is töltöttem a Steam-et, és raktam rá Stardew Valley-t és Hollow Knight-ot, megnézni, hogy mennyire működik. Na most a Stardew Valley-vel nem is volt semmilyen probléma, simán elindul, és amúgy játszható is. Még nézegetem a beállításokat is, de amúgy, ahogy látjátok a képernyőn, teljesen oké. Aztán kipróbáltuk a Hollow Knight-ot. Viszont, mivel ugye nem teljesen támogatott a Catalina patcherrel sem a GPU, és a driver nem pontosan úgy működik, ahogy kéne. Zenét kapunk, a menüben bent vagyunk, a kurzor is átvált, de ezen kívül más nem fogunk látni. Konklúzió. Ez a Mac bekaphatja. Ez egy óriási csalódás volt, és maga a vétel is, de remélem azért valaki tanul belőle. Erre tökéletes volt. Ha kerül bele egy új akkumulátor, ugye, amint azt mondtam is, neki semmi baja. Azt a pénzt, amért eladták, tökéletesen megérte, Catalinával fut, Linux is volt rajta, Windows is volt rajta, igazából vele semmilyen probléma nincsen. Sokkal jobb állapotban van, mint ő. Őrá nagyon mérges vagyok. Az R, ő pedig kint van a nappaliban, ő használatban lesz, hogyha éppen szükség van rá. Köszönöm, hogy velem tartottatok ismét ezen a közel 4 hetes szenvedésen. Találkozunk a következőben is. Sziasztok! Amint az látható, kisebb elmaradásokban vagyok. Végre eljutottam odáig, hogy rendet raktam, átnéztem az eddigi összes laptopot, ami érkezett, és kiválasztottam azokat, amikről eddig nincsen tudomásom, hogy mi lehet a bajuk, nem néztem még meg őket, nem szerepeltek még videóban. Úgyhogy a mai részben elkezdjük ezt a backlogot, vagyis hát elmaradást szépen behozni. Úgyhogy a mai részben kezdjük is el vele. Miközben szedem szét a laptopot, meg is mutatom a hirdetést. Összesen 2000 forint plusz posta volt, darabokban érkezett, mint egy Lego set. Ami hiányzott belőle a leírás alapján a HDD, viszont miután megérkezett, láttam, hogy CD meghajtó sincsen benne, vagy DVD meghajtó, akármi is volt benne. Továbbá csavarok is mind hiányoznak. Közben mutatom a képeket, hogy mik voltak a hirdetésben. Amiért végül is megvettem, az volt, hogy volt hozzá ventilátor. Ugyanis amint ezt az előző 20 akármennyi laptop után, amit vettem, észleltem, ezt utólagosan a legnehezebb beszerezni. Utángyártottat, vagy eredetit egyszerűen nagyon nehéz a megfelelő ventilátort megtalálni ezekhez a régebbi laptopokhoz már. Amit videón nem tudok már mutatni, az pedig a tápcsatlakozó. Ugyanis eleinte a gép nem akart sehogy sem bekapcsolni.
Viszont miután ez kiderült, hogy miért van, rájöttem, hogy tulajdonképpen a vele együtt érkezett tápot azt meg is sütötte. Az egyik pin magában a tápcsatlakozóban be volt hajlítva. Itt ugye próbálom mutatni is, hogy 3 pin van magán a csatlakozón kívülről. Ugye ezek a külső részére csatlakoznak a tápcsatlakozónak, és az egyik be volt hajlítva, így hozzáért olyan részen magához, a csatlakozóhoz, ahova nem kellett volna. Úgyhogy ez volt az első kihívás, hogy egyáltalán elérni azt, hogy bekapcsoljon a laptop. De látszik rajta amúgy, hogy szerintem újra volt forrasztva maga a csatlakozó. Ez nem gyárinak tűnik, és a forrasztási pontokat elnézve eléggé gyanúsan próbálták cserélni, vagy volt is cserélve. Ami még hiányzott, azok a csavarok voltak a hűtőbordához. Ezt, mivel már annyira régen volt, nem is tudom, valamelyik másik laptopból kiszedtem, és hát ezzel tökéletesen passzolnak. Ezt mutatom is, hogy amúgy a csavarok nagyon jól lefedik magát a hűtőbordát, viszont így, hogy teszteltem pasztával is, hogy mennyire jó a lefedése, elég jól lehet látni, hogy itt a Daily Heat-nak a chipjét nem teljesen fedi a hűtőpaszta, tehát nincsen rendes kontakt. Kicsit meg van hajolva maga a borda? Kicsit. Ez lehet, hogy egy kis understatement, de eléggé meg van hajolva a borda. A másik dolog, amit lehet látni, és hiányzik is, ami egyből arra utalt, hogy valószínűleg ezt ugye valaki szétszette, amikor próbálták javítani a tápcsatlakozót, hiányzik az összes hűtőlap. Na most itt maga a borda ugye kiterjed rájuk, de amint az látható, egyáltalán nincsenek kontaktban. Itt próbálom is mutatni, hogy mekkora távolság van a hűtőborda és a lap között, ami nem annyira jó, sőt, inkább rossz. Ez nagyjából a recept arra, hogy hogyan lehet megsütni hosszú távon egy lapot. Így nagyjából, amit megszoktam az ilyen laptopoknál, az 1 mm vastagságú hűtőlap teljesen jó kontaktban lesz. A Lenovo-knál is vagy 0,5 vagy 1 milliset használtam. Arctic TP3, amit lehet látni, 1 mm vastagságú, nagyjából univerzális. Levesszük a méreteket, aztán igazából odaillesztem őket, ahova kell. Na most itt nagyjából odamérve látható, hogy hova kell raknunk hővezetőlapot, mennyi kell. És igen, tudom, tolómérővel kellett volna, de úgy voltam vele, hogy videózunk, legyen egy kicsit érdekes, úgyhogy inkább mérőszalag. Kevésbé pontos, de annál inkább viccesebb. Nagyjából 1,5 és 3,5 centivel számoltam a lapkáknak a méretét. Nem tudom, mennyire lehet majd látni a videón. Körülbelül mekkora lefedettség kellett magához a hűtőbordához, hogy kontaktban legyen az alkatrészekkel. Aztán igazából ugyanezt rátenni nagyjából ugyanabban a vastagságban magára a hővezetőlapra. Sharpie-val bejelölgettem, aztán kivágtam. Nem tudom, mi a helyes sorrend, hogyha esetleg valaki beleszólna, nem is mondom, hogy tudom. Nem is mondom, hogy így kell csinálni. Mindig a kék részét szedem le először, oda teszem, ahova kell, aztán kinkeservesen leszedem csipesszel a másik oldalát, de ezt a videón is lehet majd látni. Viszont mielőtt felragasztanánk, hogy jó eséllyel ott is maradjon, és oda ragadjon, ahova kell, izopropil alkohollal, lemosom a felületét mindennek, ahova a hővezető lap fog kerülni. Így most, hogy minden méretre van vágva, ugye le kell szedni mind a két oldalát a hővezetőlapnak, hogy oda lehessen ragasztani, ahova kell. Hozzá kell tennem amúgy, hogy mindezt úgy csinálom, hogy nem vagyok benne biztos, hogy ténylegesen működik a laptop. Annyit tudok, hogy bekapcsol. Innen tovább nem mentünk. Szerintem még a BIOS-ba sem mentem be. Úgyhogy egészen eddig nem tudom, hogy mi lesz a laptoppal. De legalább a hűtése jó lesz. Aztán így, hogy felkerültek a hővezetőlapok, mutatom is, miután le van csavarozva, hogy mekkora gap van itt a Daily Heat-nak a chipje és a hővezető borda között, tehát hogy rendesen lenyomható és érezhetően mozog maga a borda, úgyhogy ezt orvosolni kell, ugyanis nincsen kontaktban vele, és nagyon könnyen meg lehet is sütni. Úgyhogy fogóval, szépen óvatosan, egyszerű mozdulatokkal, hogy nehogy véletlenül eltörjön, vagy széttrancsírozza magát az anyagot, így helyre illesztem.
Tehát nagyon finom mozdulattal és határozottan. Aztán mivel bízok abban, hogy jól sikerült, rakok rá pasztát, és össze is rakjuk az egészet. A borda egy kicsikét el volt hajolva, meg egy-kettő be volt törve, úgyhogy ezt is gyorsan kiegyenesítettem, mikor raktam vissza a lapot. De ez a rész fel van gyorsítva, úgyhogy igazából csak a lényeget mutatom. Amit össze van rakva, meg is nézzük a BIOS-t. Itt egy-két beállítást módosítok, de nem egy nagyon túl komplikált BIOS, tehát nagyon sok mindent nem lehet csinálni. Aztán pedig próbálunk bootolni USB-ről. Amit egyelőre a gép nem is lát. Viszont az SSD-t felismerte, de bootolni még nem akar róla. Úgyhogy kipróbáltuk a másik USB portot is, azzal viszont már működik. Egy Windows telepítéssel később látható, hogy az akkumulátor az nagyjából kuka. 4 perc alatt 0-ról 100-ra. Köszönöm. Ezt el is hisszük. A többi eszközt látja. Viszont, amint bedugom a netkábelt, nem történik semmi. Tehát mutatom is, hogy benne van, de nem ismeri fel. Pedig maga az adapter elméletileg működik. Úgyhogy újra szétszedjük. Következő napirendi pont, hogy jól kipucoljuk a portokat, mert mivel az egyik USB működik, viszont egymás mellett a másik és maga a NIC-nek a portja nem működik, ez elég gyanúsan csak retkes. Úgyhogy egy gyors izopropil alkoholban fürdés, fogmosás, aztán fülpiszkáló, és megnézzük, hogy mi újság. Egy kicsikét följebb is hajlítottam az USB portnak a pinjeit, ugyanis nagyon úgy tűnt, hogy lelettek már nyomkodva így az évek során, aztán ki tudja. Most viszont, hogy jó eséllyel induljunk, raktam bele CMOS elemet is, és megpucoltam a billentyűzetnek a szalagkábelének a csatlakozóját. És nézzük, hogy bekapcsolunk-e normálisan. A gép bekapcsolt, úgyhogy lássuk, hogy működnek-e a portok. Az egeret sikeresen felismerte. Aztán az UTP kábelt is látja. Igazából csak retkes volt. Szóval nem működő gép, szintén 2000 forintért. Mégis működik. Oké, megevett egy töltőt, de ezt leszámítva. Miután kinyírt egy tápot, ki lett egyenesítve a hűtőborda, és igazából működnek a portok rajta. Ugye eleinte nem akart rajta se az USB, se a NIC működni. Kell bele egy pár csavar, és készen is van. Most annyi, hogy egy Celeron van benne, ugye kicsikét lassú.
Szerintem ezt amúgy ki lehet cserélni. Lehet, hogy van is olyan CPU-m, ami jó bele. Ha arra kerül a sor, hogy eladjam, miután ugye szépen le van teljesen pucolva és készen áll használatra, akkor lehet, hogy ezt majd kicserélem benne és úgy fogom meghirdetni, de egyelőre erről ennyit. De amint azt ugye a videó elején láthattátok, van még 3 másik laptop, ami szintén valószínűleg pont ennyire lesz kalandos. Úgyhogy köszi, hogy velem tartottatok a mai részben is, és találkozunk a következőben. Sziasztok! Szóval folytassuk is a Samsung laptoppal, amit ugye már az előző videóban mutattam. A hirdetés már annyira régi, hogy meg sincs. Törölték, ennyi maradt meg belőle, az ára. Na most olyan állapotban van, amilyen. Nem tudom, lehet, hogy műhelybe használták, vagy kajáltak rajta, de ja. Akkumulátor van benne, és azt jelzi, hogy teljesen fel van töltve. Ugye annyira leteszteltem a laptopot így a videózás előtt, hogy egyáltalán kap-e áramot, de nem nagyon volt töltőn, tehát nem mondanám, hogy fel lett töltve. HDD tartó, vagy CADI, vagy nem tudom minek hívják ezt, meglepő módon van benne, viszont ugye RAM modulok nem. Cserébe elég koszos. Jó, mondjuk a billentyűzet az viszi a prímet ebben az esetben, úgyhogy ez még semmi. Elsőnek rakok bele RAM-ot és egy SSD-t, hogy megnézzük, hogy bootol-e, vagy csinál-e bármit. Természetesen Samsung, úgyhogy valamit másképp kellett csinálni. A Wi-Fi-nek az antenna kábele nagyon rossz helyen van. Itt egy kicsit játszanom kellett vele, egyáltalán bele tudjam rakni a RAM modult, ugyanis mindig akarta szorítani az antennának a kábelét. Na, így, hogy ez megvan, belerakom az SSD-t, aztán mutatom a problémát. Ez a tápcsatlakozó. Na most ez nem tűnik éppen jónak. Innen középről hiányzik egy műanyag stift, ami ugye a középső csatlakozókat úgymond külön tartaná a külsőtől. Ennek kéne belemennie. Na most kap áramot a laptop és be is kapcsol, de elég macerás eltalálni azt a pozíciót, amiben ténylegesen be is kapcsol. Na most itt próbálom bekapcsolni, de csak power cycle megy. Tehát, hogy megpróbál bekapcsolni, felveszi a feszültséget, és egyből kikapcsol. Na most ez valószínűleg a rossz kontakt miatt van. Egy pár perc próbálkozás után sikerül eltalálni úgy, hogy be is kapcsoljon, nem pedig csak power cycle megy. Most már benne van az akkumulátor, ezért villogott a töltőjel, viszont amit látható, be is kapcsol. De valami nem oké a kijelzővel. Na most ez valószínűleg azért, mert nem kap túl tiszta áramot, vagy nem tudom ezt hogy mondjam magyarul, nem kapja meg azt a megfelelő feszültséget úgy, ahogy számít rá. Ezért így össze-vissza van a kijelző szerintem. Mármint nem a kijelző, hanem a megjelenített kép. Én közben ugye próbálok HDMI-t bedugni, megnézni, hogy a külső kijelzőn is rossz-e. Mindeközben a gép a háttérben ugye folyamatosan rebootol, tehát loopol. Amit itt még nem gondoltam, hogy bármilyenféle problémát okozna, gondoltam, hogy valami nem oké vele, majd úgyis megoldjuk. Aztán igazából beléptem a BIOS-ba, átnézegettem a beállításokat, így stabil volt a gép. Viszont amint nekiállt bootolni egy Windows-t, azonnal nekiállt loopolni.
a BIOS beállítások stimmelnek. Igazából a tápra gyanakodtam, úgyhogy úgy döntöttem, hogy szétszedjük és megnézzük. Itt már másik ramot szedek ki belőle, mert tesztelés közben megnéztem, hogy hát ha a RAM nem tetszik neki, ezért kipróbáltam L ramot, meg másik frekvenciáját is, de az eredmény ugyanaz volt. Amíg itt gyorsított felvételen szétszedem a laptopot, egy-két gondolat, hogy ilyet ne is próbáljátok meg otthon, hogy egy törött tápcsatlakozójú laptoppal játszatok, tűzveszélyes, elég veszélyes, nagyon veszélyes. Ne csináljátok. Az, amit én csinálok, nem követendő példa. Az, hogy én bolond vagyok, az egy dolog. De nagyjából sejtem, hogy mit csinálok. A laptop nem csak kívül, hanem belül is iszonyatosan retkes volt, de ezt itt a végén mutatom is, hogy minden, ami kipotyogott belőle, az rajtam landolt. Ugyan itt még egy kiló por borítja, de már így ránézésre is furcsa a tápcsatlakozó, az még hagyjám, hogy ugye ki van törve a középső pin. Ezt meg is mutatom közelebbről. Ugye itt lehet látni, hogy ott középen ketté van nyílva, és ott egy műanyag elválasztónak kéne lennie rajta. A forrasztási pontokat is megnézem közelebbről, és bizony annak a nyomát mutatja, hogy ezt valaki megpróbálta újra forrasztani. Lehet látni, hogy a forrasztó on-nak a mennyisége sokkal több, sokkal nagyobb, mint kéne legyen, és mint hogyha korróziót is látnék. Amúgy a szaga is olyan, mint hogyha fluxal lenne az egész átkenve, vagy valaki nem pucolta volna le forrasztás után. Gyorsan leszedem a hűtőbordákat, hogy kicsikét közelebből is láthassuk, hogy mivel van dolgunk, ugyanis pont rálóg a portokra maga a hűtőborda. Természetesen pasztázva az biztos, hogy volt, úgyhogy ez is csak azt sugallja, hogy valaki már szétszedte, és Isten tudja, mit csináltak vele. Pasztát raktak rá még pluszba. A régit nem szedték le, de új, az még mehetett rá bőven. Jól van az úgy. Aztán miután kirédzseltem magam a paszta mennyiségen, megint csak közelebbről a tápcsatlakozó, és ez egyre rosszabbul néz ki. Gyorsított felvétel, szépen lepucolok mindent. És persze a tápcsatlakozót is megpucolom, és itt egyre inkább azt kell, hogy mondjam, hogy érzem a fluxnak a szagát, amivel még annó próbálták forrasztani. De hát a műsornak folytatódnia kell, úgyhogy nem nagyon zavartattam magamat. Itt képernyőn kívül fogkefével és izopropil alkohollal rendesen átsikáltam, és csak az után néz ki így. És így most már teljesen világos, hogy ezt valahogy próbálták leszedni, de nem sikerült. Úgyhogy inkább raktak még rá egy kis forrasztóont, és jó van az úgy. Mikroszálas rongyal még áttörlöm párszor alaposan a csippeket, aztán újra pasztázzuk, hogy megadjunk neki minden esélyt arra, hogy egyszer elinduljon, és ne csak loopoljon. Aztán szintén gyorsított felvételen összerakom, hogy senkit ne untassak. És mutatom, hogy milyen szép ajándék vannak elrejtve itt a billentyűzet alatt, ami utána természetesen mind rajtam landolt. Aztán folytatjuk azt a játékot, hogy eltalálni a tápcsatlakozónak azt a pozícióját, hogy egyáltalán bekapcsoljon a laptop. De nagy nehezen sikerül, és végig kék halálozunk. Úgyhogy hagyom, hogy megpróbálja megjavítani magát ugye az automatikus javítással.
De hát úgy tűnik, hogy semmi. Ugyanúgy loopol. Megnézem, hogy melegszik-e. De minden normálisnak tűnik. Aztán jön az ötlet, hogy akkor húzzuk újra a Windows-t, hát ha azzal van a baja. Persze, amint bedugtam az USB-t, hogy legyen miről bootolni a Windows telepítőt, megmozdult a laptop, és kicsit kicsúszott a tápkábel, így megint meghalt. Úgyhogy gyorsan vissza a BIOS-ba, állítok egy boot sorrendet, és megpróbálunk Windows telepíteni. És úgy tűnik, hogy akar is bootolni USB-ről, de nem történik semmi. Tölt. Aztán egyszer csak kikapcsol. Én közben a háttérben pakolok, úgyhogy nem vettem észre, mi történik. Gondoltam, kicsúszott megint a táp. Bekapcsologom, semmi. Aztán megtaláltam az izgalmas pontot. Mondanom se kell, megégettem az ujjamat. Ugyanis teljesen áthúzott. Itt még elég meleg, de próbálom mutatni kamerán is, hogy konkrétan megolvadt a műanyag tipp a végén. És mindezt észre sem vettem. A másik vége a csatlakozónak teljesen oké. Aztán mire elővettem a hőmérőt, már egy kicsit lehűlt, de még így is sikerült rajta mérnem közel 50 fokot. Na most ez nem tudom mennyire látszik, de ja. Mutatom még egyszer közelről, de igen, valószínűleg az elhajlott csatlakozó miatt ugye kicsikét áthúzott a feszültség, és hát meg is égette. Ezt lehet látni a felületén, szép, barna, és a műanyag teljesen szét van folyva. Ezennel a Samsung laptop bekaphatja. És ezt itt el is engedtem. Felírom rá, hogy mi a diagnózis. És szépen elrakjuk. Viszont itt még nem voltam benne biztos, hogy nem sült meg maga az adapter, az univerzális töltő, úgyhogy elővettem szépen a Dell laptopomat, és bedugtam. Mutatom, hogy nincsen benne akkumulátor, tehát hogy csak kábelről megy, és ugyanúgy vígan muzsikál a hama. Úgyhogy maga a táp nem sérült meg, hál' Istennek, csak az a csatlakozó fej olvadt meg, úgyhogy a Samsung megsütötte. Ezek szerint nem hiába akarták cserélni rajta azt a tápcsatlakozót. És mint egy jó nyomozó, szépen összegyűjtöm a maradék csavarokat, meg mindent egy légmentes zacskóba. Biztosan egy helyen legyenek. Aztán ráírom az áldozat nevét, és elrakom. Ő mehet a kukába.
Így, hogy már majdnem felgyújtottuk a házat. Ugye maradt még 2 laptopunk, amit az előző videóban is említettem, egy Dell és egy Samsung. Viszont én róluk már megcsináltam a videót, és tudom is, hogy mi van velük. Nem lenne annyira izgalmas. Úgyhogy ehelyett jött közben még egy ilyen. Na most 2 rendeltem, és az egyik még úton van, azt lehet, hogy el is hagyta a posta, de ő egy kicsikét izgalmasabb lesz. Úgyhogy a következő részben inkább rá, és remélhetőleg a párjára fogunk majd koncentrálni. A másik 2 laptop pedig majd talán esetleg egy külön részben. Úgyhogy köszönöm, hogy ma is velem tartottatok, és találkozunk a következőben. Sziasztok! Sziasztok! Tudom, arról volt szó az előző rész végén, hogy vele folytatjuk a következő részben, és kihagyjuk a 2 laptopot, ami még az elmaradásom volt. Viszont sajnos a másik csomagom azóta is el van veszve a postán. Itt 29-e óta nem volt semmilyen update a Same Day-től, és nagyon úgy tűnik, hogy egy jó darabig nem is lesz. A magyar oldalon még meg se kapták a csomagot, úgyhogy ez még a feladó oldalán valahol el van veszve, és nem tudnak vele semmit sem csinálni, úgyhogy várnunk kell addig, amíg automatikusan nem törlik a rendelést, vagy valamilyen csodával határos módon meg nem érkezik. Viszont addig is folytatnunk kell. Én ővele ugye a háttérben dolgozom, ezt majd a videó végén említem is, hogy hol tartunk egyelőre, de folytatnunk kell. Úgyhogy még egyszer bocsánat, nem úgy alakult, ahogy terveztem. Folytatjuk az utolsó 2 laptoppal az elmaradásaim közül. Úgyhogy köszönöm, hogy velem tartatok ma is. Szóval folytassuk is akkor a maradék 2 laptoppal, és ebből is először az Asus-szal. Mutatom a képernyőt, hogy 3100 forint körül lehetett. Na most nem működő kategóriában árulták, és adták is el, de a leírásban már az szerepel, hogy maga a laptop működik, de nem tudnak róla semmit. És ugye nincsen benne se RAM, se HDD, semmi. Ugye csavarok hiányoznak, egyből le is jön a hátulja. Úgyhogy kezdésnek rakok bele RAM-ot és egy SSD-t, ami már van előtelepített Windows, ezt mindig tesztelésre használom, hogy ne kelljen annyit időzni magával a telepítéssel, hogyha igazából csak annyira van szükség, hogy lássam, hogy bekapcsol egy laptop. Viszont ő még csak vissza sem kérdezett, bekapcsoltam, amint az látható, bootolunk. És már benne is vagyunk Windowsban. Na most az akkumulátor az gatya, viszont maga a laptop működik. Van benne egy Celeron processzor. Azt hiszem, hogy ez cserélhető, nagyjából mindig ezt mondom. De azt hiszem, hogy ez cserélhető, van is vagy egy
tucat processzorom, úgyhogy i3-tól i7-ig nagyjából bármit rakhatunk bele, amit maga az alaplap támogat. Ez egy elég könnyű diagnózis volt, úgyhogy erre pontot is teszek. Szokásos módon maszkolóragasztóra felírom, hogy mit lehet róla tudni, milyen processzor van benne, és megyünk tovább. Természetesen az SSD-t és a RAM-ot kiszedem belőle, ugyanis ezekkel szoktam tesztelni. Hátulját föl, és el is rakom. Aztán folytassuk ezzel a Dell-lel. Ennél már igazi költségekbe kellett, hogy verjem magam, ugyanis 1184 forintba került a laptop. Na most nem volt hozzá se töltő, se akkumulátor. Mutatom közben a hirdetést. Annyit tudunk róla, hogy nem működik, és hogy be van törve a kijelző. Ez elég jó kihívásnak hangzik. Itt van egy égési folt, vagy talán füstölőt tarthattak rajta a szagából ítélve. Most ez annyira nem nagy gond. De ahogy átnézem a laptopot, most ki van húzva a hangszóró, de a HDD csatlakozó benne van, és látok egy Wi-Fi kártyát is, úgyhogy igazából nem nagyon értem a leírást. Úgyhogy rakok bele RAM-ot. Kezdésnek L RAM-ot rakok bele, ugyanis oda van írva, hogy DDR3L RAM-ot kér, úgyhogy alacsony feszültségű RAM-mal kezdünk, biztos ami tuti. Aztán az előző SSD, ami ugye előtelepített Windows-zal jön. És itt látom, hogy az egyik pin valószínűleg el van görbülve, úgyhogy ezt szépen óvatosan visszahajlítom, hogy legalább a hátulját fel tudjuk tenni, amíg tesztelünk. Na most nekem gyanús, hogy ki van húzva a hangszóró. Ugyanis miért pont csak az van kihúzva. De minden esetre próbáljuk meg, mit csinál. Az adaptert már ide készítettem, ezeknek a Dell-eknek már ez az új fajta kisebb csatlakozó kell. És amint látszik, tényleg be van törve a kijelző. Most ezután visszadugtam a hangszórót, ugyanis érdekelte, kapunk-e valami hibakódot vagy hibajelzést, ha már ki volt húzva és ennyire gyanús. Úgyhogy itt most egy fejhallgató warning, ugyanis hallgassuk meg, hogy milyen hibakód jön ki a laptopból. Ha jól számolom, akkor 5 darab sípolás volt egymás után, nem hosszú síp, hanem 5 darab rövid. Na most a Dell hivatalos oldala alapján ez egy CMOS elem hibát jelez. Magyarul a BIOS elem valószínűleg vagy nem érintkezik, vagy lemerült. És mivel sajnos innen alulról pont csak látom a sarkát az elemnek, de hozzá nem férek, ezért szét kell szednünk teljesen. És hát ezután elég egyértelművé válik, hogy itt bent már járt valaki, és valamit csináltak, ugyanis tele van szikszalaggal az egyik szalagkábel. Aztán itt egy pillanatra látható is az elem.
De öcsém, hogy ez mekkora egy kókánymeló? Szikszalaggal van lefogatva az elem. Valószínűleg eltörték a csatlakozót magát, és úgy gondolták, hogy ez majd akkor a helyén tartja. Na most a szikszalag és az állandó meleg nagyjából annyit eredményez, hogy a szikszalag már nem ragad. Itt mutatom is, hogy már ragasztva volt a foglalat. És ez is elég érdekes módon, ugyanis teljesen széttörték. Abban sem vagyok biztos, hogy csatlakozik rendesen. Úgyhogy szépen elővesszük a multimétert, és leteszteljük, hogy biztosan működik-e a csatlakozó. Meg hát persze az elemet is megnézzük, hogy mennyi feszültség van benne. Na most itt elsőre mértem 3,1 voltot, aztán tovább bénáztam még magával az elemmel, mire végre tudtam is mutatni kamerán rendesen, hogy mennyit is mérek valójában. Aztán ilyen 2,8, teljesen rendben van az elem. De készültem egy másik elemmel is, biztos ami tuti, hogyha esetleg le lenne merülve az eredeti, ami benne volt. Ez is 2,8 voltot mér, teljesen rendben van mindkét elem. Úgyhogy valószínűleg a foglalattal lesz a baj. Úgyhogy átváltunk kontinuitás módra, és megnézzük, hogy ténylegesen érintkezik-e a belső része a pineknek magával a borddal. Ugye amikor sípol, az azt jelenti, hogy van kontinuitás, ergo érintkeznek mindkét oldalt, a csatlakozók a borddal. Úgyhogy berakom az elemet, és megnézzük, hogy így a külső pineken látom-e a feszültséget, ergo az elem rendesen érintkezik-e a borddal. És igen, tehát 2,9 voltot mérek hátul, kívül. És itt nézem azt is közben, hogy mekkora leszorító erő kell magának az elemnek, hogy érintkezzen. Itt hátul viszont már problémásabb. Tehát itt lehet látni, hogyha nem nyomom le rendesen az elemet, akkor nincsen rendesen kontaktban. Úgyhogy valószínűleg ez volt a probléma, hogy nem volt rendes kontakt. De hát minden rendben, úgyhogy valahogy meg kell oldanunk, hogy jobban érintkezzen az elem a pinekkel. Apró csipesszel, finoman megpróbálom följebb hajlítani a pineket magukat, és itt nagyon sikeresen mutatom is a kamerán, azaz nem. De hát egyszerre próbáltam videózni és hajlítani is az ilyen apró pineket, úgyhogy elnézést. Szépen megpróbáltam kiegyengetni őket és följebb emelni, főleg a hátsó részt, ugyanis ez eléggé lent volt. Ez látszik is, hogy mennyivel lejjebb van hajolva az egyik oldal. És most jöhet az, ami nélkül nem lehetne Frenton Crew videó. Elő a maszkoló ragasztóval. És lefogatjuk úgy az elemet vele, egyrészt, hogy ne érintkezzen semmivel, amivel nem kéne, másrészt pedig úgy, hogy ne mozduljon ki az elem.
Sosem elég a maszkolóragasztóból. Az egyik legjobb találmány a világon. És ez a szikszalag, hát ránézésre jó ötletnek tűnt, de hosszú távon kuka. Úgyhogy rakjuk is vissza, és nézzük meg, hogy így bekapcsol-e a laptop sípolás nélkül. Viszont így most már értem, hogy miért volt kihúzva a hangszóró. Fülsüketítő volt a sípolás amúgy. Aztán nézzük, hogy mi történik, ha bekapcsolom. Sípolás nincs, ami jó jel, ugyanis azt jelenti, hogy az eredeti problémát sikerült elhárítani, és most nézzük meg, hogy HDMI-n keresztül mi történik. Így viszont sajnos nem ad képet, úgyhogy gyanítom, hogy bootnál vagy boot előtt vagyunk elakadva. Na most itt van valószínűleg egy üzenet a képernyőn. Megpróbáltam végignyomkodni az F gombokat, vagy az Escape-et, Enter-t, de nem reagál semmire. Úgyhogy nem tudom, hogy mit kér éppen, vagy mi a baja. Sajnos képernyő nélkül ezt így nem tudom megállapítani. Esetleg egy másik nem működő Dell-nek a képernyőjét át tudom rakni bele, hogyha kompatibilis a csatlakozója, de egyelőre most ilyenem nincsen. Úgyhogy sajnos ezzel a laptoppal itt meg kell, hogy álljunk. Szokásos maszkolóragasztó, és felírom a diagnózist. Ezennel akkor végeztünk az elmaradásaimmal, és most egyelőre nem rendeltem másik laptopot a két Mac-en kívül, ugyanis eljutottunk odáig, hogy be kéne fejezni az évadot. Szeretném összehasonlítani az eddigi gépeket, amint arról már volt szó is korábban. És persze az is terve van, amit már sokan kértetek többször is, hogy mutassam meg, hogy hogyan szoktam ezeket a gépeket venni Vinteden. Na most ezt egy sortba feltöltöm, ugyanis videónak nagyon rövid lenne, de minden esetre ezt is megcsinálom. Viszont már ahogy azt ugye a videó elején is említettem, most még vele dolgozom, és még mindig várjuk a párját. Ugyanis
Nem tudom, hogy hol van. Ő viszont eddig elég nagy kihívás. Eddig már, ameddig eljutottam vele, több mint egy óra felvétel készült belőle. Ezt több napon keresztül csináltam. Ugyanis troubleshootolás és videózás közben, ugye itt azért voltak kihagyások, de haladunk vele. Tehát ő egy sokkal jobb epizód lesz, mint ezek az elmaradások voltak. Viszont ugye mivel a másik még meg sem jött, így nem tudom befejezni egyelőre. Ha tényleg nem érkezik meg, akkor ő egy külön rész lesz úgy magában. Viszont amint ezzel készen vagyunk, ugye az évadzáró, azt terveztem, hogy megnézzük az eddigi laptopokat, és összehasonlítjuk, hogy melyik milyen volt, melyikek a legjobbak, melyikek a legrosszabbak, melyiket ajánlom egyáltalán, és melyiket kell teljesen elkerülni. Utána pedig elindulunk másik irányba. Itt szeretném kérni tőletek, hogy írjátok meg nekem, szerintetek milyen irányba fogunk menni. Ugye először kezdtük rendes számítógéppel, aztán jöttek a laptopok, hogy most merre folytassuk. Nekem már van elképzelésem, de érdekel, hogy ti mit gondoltok. Úgyhogy köszönöm, hogy velem tartottatok ma is, és találkozunk a következőben. Sziasztok! Ez egy csomag. Amint látható, törékeny csomag. Laptop van a csomagban. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy hogyan csomagolták be. De amint az látható, nagyjából inkább be se csomagolták. Gondolták, hogy beledobják a dobozba, raknak a tetejére egy kevés kartondarabot, aztán jó van az úgy. Volt benne egy extra csavar, amit persze mágnessel kellett összeszednem a földről. A mai napig nem tudom, hogy honnan jött amúgy. Ez pedig a csomagolás. Ebben a drága dobozban. És valahogy túlélte a laptop a szállítást, ami számomra eszméletlen. Ugyanis egy darabban ideért. A misztikus csavart elraktuk emlékbe, aztán lássuk, hogy néz ki a laptop maga. Közben mutatom a hirdetést a képernyőn. 4448 forintra alkuttam le. A hirdetés maga hibás, ugyanis 2012-es MacBookként hirdették, ez egy 11-es MacBook Pro, de hát ugye nem működik, és az a cél, hogy megpróbáljuk megjavítani. Nézzük, hogy mivel állunk szembe, egy első ránézésre. Amúgy így, hogy átnézem elsőre, szinte minden benne van. Ugye mínusz az akkumulátor, ez hiányzik. Egy kicsikét poros, de nem látok semmi igazán nagy hibára utaló jelet. Még a SATA kábel is egybe van. Ez nincsen annyira szétcsócsálva, mint az utolsó MacBook, amit a mai napig nem értek, hogy sikerült. Azt konkrétan szerintem kitépték az alaplapot a helyéről egyszer. Az összes csavar megvan, a billentyűzetnek, a kábelének ez a fedője is. Viszont itt látok egy kis korróziót, ez itt a tápcsatlakozó. De mellette a videócsatlakozó tökéletesen jó, még a kis klipsz is rajta van. Ezt előszeretettel elhagyják, amikor először kihúzzák a monitorkábelt. Mivel nincs benne RAM, ezért következőnek rakjunk bele RAM-ot. Elég macerás, hogy milyen RAM-ot fogad el. 8500S, ezt a szériát, ezeket a RAM modulokat elfogadja a MacBook. Jó párat vettem belőle, persze tesztelésnek is, meg mivel kellett. Úgyhogy ezeket szépen berakjuk. Vissza a hátulját.
És nézzük, hogy mi történik vele. Egyelőre nem világít a töltőkábel. De lehet, hogy kell neki egy kis idő, hogy fölébredjem. Bekapcsoló gombra nem reagál. Úgyhogy vissza szétszedni egy kicsit. Azaz, igazából csak meghúzom a csavarokat magán a távcsatlakozón, mert úgy éreztem, hogy valamennyire mozog, és mivel korróziót is láttam rajta, ezért gyanús, hogy kilazultak a csavarok. Amint látható, elég sokat mozgott a csavar. Tehát eléggé ki volt lazulva maga a távcsatlakozó. Itt biztosra akartam menni, hogy jól meg van húzva, és maga a távcsatlakozó jó kontaktban lesz a töltővel. Ugye először egy kicsit kilazítottam mindkettőt, hogy valamennyi mozgása legyen. Helyre raktam, aztán meghúztam a csavarokat. De hát így se történik semmi. Próbáltam a szokásos 10 másodpercig nyomva tart, bekapcsol, nem kapcsol be, nem történik semmi. Viszont legalább így a töltőfény már világít, ami azt jelenti, hogy félig meddig életben van maga az alaplap. Próbálunk egy SMC reszetet, szintén 10 másodperces. De erre sem reagál. Úgyhogy itt ilyenkor több lehetőség is egyből beugrik, hogy amúgy miért nem kapcsol be. Lehetséges, hogy maga a távcsatlakozó rossz, de ugye ezt kiszűrtük, mivel világít maga a töltőkábel. Ami még lehet, hogy a billentyűzet kábel ugye nincsen jól a helyén, ezt mindjárt meg is nézzük. Vagy pedig az SMC miatt, azaz mivel nincsen benne akkumulátor, azért nem is akar bekapcsolni. De ezt elméletileg ezeknél a 11-es MacBook Pro-knál már nem kéne, hogy hiba legyen, be lehetne kapcsolni őket akkumulátor nélkül is. Viszont előbb nézzük meg a billentyűzet csatlakozót, ez alatt a fém fedő alatt van, két apró pici csavar. És mindjárt látjuk a szalagkábelt alatta, ami rettenetesen törékeny, tehát ezen nagyon-nagyon óvatosan kell bánni. Ővele van dolgunk. Tehát, hogy nagyjából körömvastag a csatlakozónak a leszorítója. Ahhoz, hogy megpróbáljuk bekapcsolni más módon, ugye ki lehet sortolni 2 darab pint itt maga alatt a csatlakozó alatt. Megnézzük, hogy arra reagál-e, amivel kiszűrhetjük azt, hogy a billentyűzettel van-e gond, tehát magával a bekapcsoló gombbal. Úgyhogy ki is húztam közben a kábelt, és megpróbáljuk ezt a 2 pint összeéríteni, hogy bekapcsol-e a laptop. Ezt próbáltam nagyjából úgy mutatni, lehessen látni, nem nagyon sikerült. Nagyon-nagyon apró pineket kell elképzelni. Ezt megpróbálom majd képen mutatni, de nem ígérem, hogy sikerült. Viszont amint látható, a laptop így csak kapcsol be. Úgyhogy következő napirendi pont, mivel láttam korróziót magán a távcsatlakozón, ezért ezt meg kell pucolnunk. Hát ha kizárolta az SMC teljesen a laptopot magát, ugye mivel korrózió van és áthúz az egyik csatlakozó, lehetséges, hogy ezért nem kapcsol be, úgyhogy jó alaposan izopropil alkohollal és fogkefével átsikáltam az egész felületét a csatlakozónak, és a külsejét is. Így azért már egy kicsikét jobban néz ki.
Mutatom közelebbről is. De hát mivel itt sem kapcsolt be a laptop, gondoltam, hogy akkor all in, és szétszedjük teljesen. Ugyanis ki akartam próbálni másik távcsatlakozóval, az előző MacBooknak ugyanez a modellje, ugyanez a típusa, úgyhogy igazából csak kihúz, visszarak a másikat, és legalább láthatjuk, hogy esetleg a távcsatlakozóval van-e gond. Nagyon egyszerű csere lenne, ha nem kéne kiszedni a teljes alaplapot, hogy hozzáférjek magához a távcsatlakozóhoz. De hát ez van, szétszedjük. Apró pici kábelekkel, ugye óvatosan. Nagyon könnyű eltépni őket, amint azt az előzőnél is lehetett látni. És persze millió van belőlük. Itt az egyiket elfelejtettem kihúzni, de miközben rángattam ki az alaplapot, ez magától kijött. Hál' Istennek nem sérült meg. Az ott jobb felül van, ahol az egyik ventilátor helye van. Na és ugye erről a csatlakozóról volt szó, a legalsó sarkában van persze elrejtve az alaplapnak. Gyorsan őt is kiszedjük, aztán nézzük meg közelebbről. Alatta viszont nem látok arra utaló jelet, hogy tényleg folyadék került volna a laptopba. Ő pedig már még egy alapos tisztítás után néz ki úgy, ahogy szépen átkapargattam mindenhol, hogy nehogy bármi érintkezzen valamivel, amivel nem kéne. De azért látszik, hogy ezen bizony volt folyadék. Úgyhogy most vissza az egészet, mert miért ne? És amikor még csak a Lenovo-nál tartottunk az évad elején, akkor azt hittem, hogy azt volt nehéz összerakni, és ott a touchpadnek a szalagkábelei voltak iszonyatosan idegesítőek, de öcsém, egy Mac-et visszarakni a helyére, ez viszi a pálmát. De gyorsan össze is dobtam, rakunk bele RAM-ot. Mondom, rakunk bele RAM-ot. Csak sikerült. Aztán jöhet egy SSD. High quality SSD, óriási sebességekkel. Konzisztens. És persze, Phantom Crew videó nem maradhat ki. Muszáj. Maszkoló ragasztó. Csak hogy biztos ne essen ki az SSD a helyéről. Aztán lássuk, hogy bekapcsol-e. De még így sem szeretné. Úgyhogy ez már inkább arra utaló jel, hogy itt magán a boardon lesz valami probléma. Úgyhogy nem is húzom tovább az időt. Elő a multimétert, és miközben be van dugva, szépen nekiállunk kiméregetni, hogy hol tűnik el maga a feszültségünk. Kezdjük először a távcsatlakozóval, megnézni, hogy az összes pinen
jelen van-e az a feszültség, amire szüksége van az alaplapnak, hogy bekapcsoljon. Ugye először leföldeljük magunkat, ugye feketével valamelyik USB csatlakozónak a külseje, aztán a pirossal mehet a volt vadászat. 16, 16. Kicsit közelebb rakom, látható legyen. Egy kicsit kisortoltuk, de semmi gáz. Ugyanúgy működünk tovább. A feszültségek jók, úgyhogy elméletileg be kéne, kapcsoljon az alaplap, ha csak nem valahol lejjebb a vonalon eltűnik valahol a feszültség. És itt egy kicsikét kezd komplikáltabb lenni már a történet. Úgyhogy szétszedtem újra az alaplapot ki, leszettük a hűtést, nagyjából megpucoltam, és nézzük, hogy közelről milyen állapotban van maga az alaplap, látszik-e rajta bármilyen égés, vagy esetleg további korrózió, de nagyon szép állapotban van. Tehát tényleg nem látok arra utaló jelet, hogy óriási folyadék, vagy bármi kárt tett volna magában az alaplapban. Minimális elszíneződések vannak, de ez valószínűleg gyári. Nem látok semmilyen ordító problémát. Ja, minden esetre ezt nem mutatom, de az egész lapot majd úgyis átpucolom izopropil alkohollal, tehát bármiféle kosz vagy mocsok lett volna rajta. Szépen össze is dugtam, vissza a tápcsatlakozót, bedugtuk a töltőt, raktam rá egy akkumulátort, és szépen nekiállunk az akkumulátorral bedugva, és egy másik tápcsatlakozóval tesztelve megnézni, hogy a betáptól elindulva föntről hol tűnik el a feszültség. És itt sematika, meg mindenféle dokumentáció olvasgatása után szépen kiméregettem az ellenállásokat is, ugye a feszültséget is. Az egyik oldalon teljesen jók vagyunk. Van 3,3 voltunk, viszont a másik oldalon kinullázunk. Ami azt jelenti, hogy a töltést szabályozó chip nem engedi át a feszültséget. Ergo nem engedi, hogy bekapcsoljon a lap. És ő az ott lent, ez a nagyon apró picike kis chip. Ő szabályozza a töltést, és ő mondja azt, hogy igen, bekapcsolhatok. Úgyhogy szépen leragasztjuk kapcsolragasztóval. És mivel sajnos cserém nincsen, cserealkatrészem nincsen, ezért csak újra folyasztjuk, hát ha akkor életre kell. Lehet, hogy csak kioldotta magát, kapott egyszer egy túlfest, vagy valahol áthúzott egyszer, és azóta kioldva áll, és nem engedő bekapcsoljon a laptop. Nagyjából lefedek mindent körülötte. Aztán kap egy kis fluxot, és most már gyorsítva mutatom, hogy szépen újra folyasztjuk. Nem kellett túl nagy hőmérsékleten, ez nem egy videokártya chip, vagy BIOS chip, amit le kell szednünk, úgyhogy azt hiszem 280 fokon, 300 fokon csináltuk az átlag 360-nal szemben. Megpróbáltam minden oldalát szépen egyenlően, aztán megvártuk, amíg lehűl, megpucoltam, visszaraktam mindent a helyére, és lássuk, hogy szeretne bekapcsolni a laptop. Többször átnéztem, hogy biztosan mindent rendesen bedugtam-e, ugyanis volt már rá precedens, hogy egyetlen egy kábel kimaradt, és emiatt órákat töltöttem még el azzal, hogy vajon most mi lehet még a baja egy laptopnak.
Most nagyon óvatosan próbálom bekapcsolni, hogy biztosra menjünk, hogy ténylegesen megkapja a feszültséget. Ugye lenyomott bekapcsoló gombbal tápot be. Hagyom, hogy teljesen kihúzza az SMC-t. És a laptop bekapcsolt. Úgyhogy tényleg a töltőcsippel volt valami probléma. Na most, hogy ezt mi oldotta ki, ez még továbbra is egy kérdőjel marad, ugyanis ezek szerint akkor tényleg volt egy zár valahol a lapon, ami azt eredményezte ugye, hogy kioldott. Na most én egyből látok egy másik problémát. Ez így most videón nem tudom teljesen megmutatni, úgyhogy mindjárt mutatok egy képet, de onnantól kezdve, hogy bekapcsolt a laptop, elég egyértelműen probléma van a kijelzővel. Na most ez sajnos a kijelző miatt nehezen látszik, de íme. Alul a töltősávon lehet látni, hogy szét van glitchelve a kijelző. Tehát itt probléma van magával a videokártyával valószínűleg. Na most ez egy darab lehetőség arra, hogy mi oldotta ki a töltőcsippet, mi okozott zárlatot a bordon magán, és a laptop ki is kapcsolt. Úgyhogy itt még van egy meglévő probléma. De legalább már bekapcsoltunk. Azért egy párszor még hagytam, hát ha összeszedi magát, de ugyanúgy semmi, úgyhogy ne is húzzuk tovább az időt. Lehet nagyjából látni a kijelzőn, hogy teljesen össze-vissza van a kijelző. Tehát mindenhol zöld csíkok vannak, fekete csíkok, és eléggé diszorientált maga a kijelző. Nem kapcsol be. Ugyanúgy szépen elindul a töltés, és amint betölteni a drivereket, nagyjából a 3/4-nél az Apple logónak elkezdi tölteni a drivereket, ott egyszerűen fogja és eldobja magát. De ez mindjárt látható is a kijelzőn. Úgyhogy megint szétszedtem. És folytassuk a kedvencemmel. Folyasszuk újra a videokártya csippet. Gyorsan leszedjük a hűtőt megint. Na most azt itt hozzá kell tennem, hogy ez nem egy napos felvétel. Tehát, hogy itt azt hiszem, hogy már negyedszerre állok neki a MacBooknak. Itt eltelt nagyjából 3 hét már összesen a videózások között. Ez itt az utolsó hajrá. Ezzel fogunk pontot tenni magára a laptopra, úgyhogy remélhetőleg jól fog elsülni. Őt fogjuk újra fogyasztani, ott fölül. Nagyjából lepucolom róla a hűtőpasztát. Aztán persze izopropil alkohollal is áttörlöm rendesen. Aztán jöhet a flux. Mivel elég nagy chip, ezért bőven rakok fluxot. Ezt először egy kicsikét felmelegítem, aztán utána jobban el fogom oszlatni még főpiszkálóval. Én is nem akarom, hogy teljesen mindenhova szétfoljon, csak a chip alá kéne kerülnie. Először csak 220 fok körül felmelegítjük magát a bordot és a környékét, meg hát persze a chipet is valamennyire, hogy elkezdjen folyni a flux. Aztán most, hogy egy kicsikét már szétfolyt, rakunk még egy keveset, és ezt jól eloszlatom oda, ahova kell. Aztán kicsikét még folyasztjuk tovább, ilyen 260 fok körül.
És én itt már látok buborékokat, ami arra utal, hogy tényleg problémája volt ennek a GPU-nak. És egyre gyanúsabban ő okozta ezt a teljes zárlatot az alaplapon. Ugye itt a jobb alsó sarokban lehet látni inkább, hogy szépen buborékozik a flux a chip alatt, ami arra utaló jel, hogy ugye végre kioldottuk ezeket a labdákat, amikkel oda van fogatva a chip ugye az alaplapra. Lövésem sincs magyarul, hogy mondják ezeket. Solder ballsnak hívják. Jó, alaposan, körbe-körbe. Itt most már 360 fokra fölmentem. Felmelegítjük a chipet, hogy mindenhol egy hőmérsékletet kapjon, és szépen újra tudjuk fogyasztani az egész chipet arányosan. És nem nagyon kell időzni rajta, maximum 60 másodperc, amikor már elértük a megfelelő hőmérsékletet mindenhol. Nem akarunk kárt tenni magában a chipben. És itt nem fogom mutatni, de itt azért egy negyed órát, 20 percet hagytam hűlni, anélkül, hogy hozzányúltam volna. Ugyanis hagyni kell ilyenkor, hogy a helyére kerüljön magától minden. Ez az labdák, vagy nem tudom mi van alatta, hagyni kell, hogy szépen helyükre kerüljenek maguktól. Ugye a flux segíti, hogy helyre kerüljön, miután fogyasztva lettek. Aztán jöhet a pucolás, és iszonyatos mennyiségű izopropil alkohol és türelem, ugyanis ezt a fluxot eltávolítani nagyon nehéz. Itt még kamerán kívül fogkefével is szépen átsúroltam, úgyhogy be volt körülbelül áztatva izopropil alkoholba. De ne is húzzuk az időt, szépen meg lett pucolva. Rakunk rá hővezetőpasztát. Aztán gyorsan visszadobjuk rá a hűtőbordákat. Aztán jöhet a kinkeser vagy szenvedés megint, hogy visszarakjuk az alaplapot. Közben már egy HDD van benne, amin olyan macOS telepítés van, ami tudom, hogy működik, a másikokban is teszteltem. Csak azért maradt benne, mert meg akartam nézni, hogy hát ha az SSD-vel volt problémája az alaplapnak, de nem, ezzel se kapcsolt be. Úgyhogy ez még benne maradt az egyik előző teszt után. Meg persze másik RAM modult is kipróbáltam, de semmi változás. Lecsavarozom még a tápcsatlakozót. A két hűtőt. Aztán felrakjuk a hátulját. És megnézzük, hogy most milyen a kijelző. És hogy persze bootol-e a laptop rendesen. Viszont itt megfordult a fejembe, hogy lehetséges, hogy addig javítottam a laptopot, amíg már nem kell tovább javítani. Aztán leesett, hogy be se dugtam a töltőt, azért nem kapcsol be. Ez itt látható is a fejemen, amikor éppen rájöttem, hogy mennyire örülök neki. Úgyhogy próbáljuk meg újra bekapcsolni. Amatőr hiba. Viszont így már be is kapcsol. Úgyhogy annyira nem tettük tönkre. És én már látom magát a kijelzőt ugye ennyiből is, és látom, hogy a hiba megoldódott, és tényleg a GPU-val volt a gond, így már tökéletes a kijelző. Ezt megint megpróbálom megmutatni videón, de
sajnos nem fog látszani. Így viszont az Apple logónál és magánál a töltőcsíknál már lehet látni, hogy rendesen kijelzi, ahogy kell, nincsenek rajta a zöld csíkok, teljesen egyenes maga a töltőcsík is. Igen, szép, jó a kijelző, úgyhogy magával a GPU-val volt gond. Most viszont jön a kérdés, hogy ténylegesen bootolunk-e. Ugyanis, hogyha probléma volt a GPU-val, és ennyi megoldotta, akkor most már bootolni kéne. Viszont, hogyha ennél komplikáltabb a probléma, és valami más oldotta ki, ugye a töltőcsipet és zárolta a lapot, akkor ennek itt sajnos ennyi. De legalább eljutottunk odáig, hogy már bekapcsol, és a kijelző is jó. Ugye mivel most HDD van benne, ezért elég lassan bootol, de mivel tudom, hogy ez egy működő telepítés, ezért muszáj volt ezzel próbálnom először. És megadta magát. Úgyhogy adtam neki még egy esélyt, de ha most sem kapcsol be, akkor ez a laptop marad donornak. Ugyanis itt már kicsikét mélyebbre menő problémája lesz az alaplapnak. De nem is húzom tovább az időt, ugyanúgy nem bootol, nem kapcsolt be, úgyhogy ezt a laptopot félig meddig sikerült megcsinálni, viszont donornak tökéletes, ugyanis minden alkatrész benne van, a ház eredeti, a kijelző működik, képernyő tökéletes, donornak teljesen jó. 4448 forint, vagy mennyi volt? Ha lett volna még hozzá egy akkumulátor, akkor azt mondom, hogy még át is vertük őket. De nem. Itt most már SSD van benne, az utolsó bootnál, azon az installáción be van kapcsolva ez a funkció, hogy kilistáz mindent. Azért volt a kijelzőn a sok szöveg, és így is halott. Úgyhogy ezt el is rakjuk. Donornak tökéletes.